Sziasztok! Üdv újra a NetTanár csatornán! Ma egy olyan témába merülünk bele, ami garantáltan felforgatja azt, amit a világ legolvasottabb könyvéről gondoltatok. A Bibliáról fogunk beszélni, de nem úgy, ahogy a hittanórán tanították, hanem úgy, ahogy a tudomány, a régészet és a történettudomány látja. Emberi kézzel írt, fordított, szerkesztett, sőt, cenzúrázott szövegként, amelyen évezredek új lenyomatai látszanak. Ehhez a History csatorna Feltár bibliai titkok, a Szent Könyv rejtett üzenetei című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, amelyben a világ vezető bibliakutatói Bart Ehrman, Elaine Pagels, Reza Aslan és mások osztják meg, mit tudunk valójában erről a könyvről, és mit nem. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Amikor a sivatag visszaadja a titkait, mi rejtőzött a qumráni barlangokban? 1947-et írunk. A brit mandátum alatt álló Palesztinában a Holt-tengertől alig 1,5 kilométerre kopár sziklafalak magasodnak a tűzőnap alatt. Egy beduin pásztor kecskét keres, és véletlenül bebotlik egy barlangba. Odabent agyagkorsókat talál, bennük pedig 7 kézzel írt tekercset. Na most képzeld el, ennek a pásztornak fogalma sem volt róla, hogy épp az egész bibliatudomány történetét írja át. Mert amit ott találtak, az nem akármilyen lelet. Ezek a tekercsek a Holt-tenger melletti száraz klímában majdnem 2000 évig fennmaradtak. Pergamenre és papiruszra írva, héberül, arámiul és görögül. És a tartalmuk? Az Ószövetség szinte valamennyi könyvének töredékei, méghozzá olyan kéziratokból, amelyek 1000 évvel régebbiek voltak, mint bármi, amivel a tudósok addig dolgozhattak. 1000 évvel. Ez olyan, mintha most találnánk egy Árpád-kori kéziratot, ami átírja azt, amit a magyar középkorról gondoltunk. A Holt-tengeri tekercsek felfedezését a 20. század legjelentősebb régészeti szenzációjának tartják. És nem véletlenül. Azóta digitalizálták a töredékeket, infravörös felvételeket készítettek róluk, és online is elérhetővé tették a kutatók számára. De a történet itt nem ér véget. Az évtizedek során egyes töredékek eltűntek, mások a fekete piacon bukkantak fel. 2018-ban kiderült, hogy a Washingtoni Biblia Múzeum által vásárolt holt-tengeri tekers darabok egy része modern hamisítvány. Szóval még ma is vannak barlangok, amelyeket nem tártak fel, és töredékek, amelyek talán örökre elvesztek. Vagy épp most várják, hogy valaki rájuk bukkanjon. De a legnagyobb meglepetés nem az volt, hogy ilyen régi szövegek kerültek elő, hanem az, amit a szövegekben találtak. Eltéréseket, ellentmondásokat, apró, de jelentős különbségeket ahhoz képest, amit a ma ismert Biblia tartalmaz. És ezzel elkezdődött egy kérdés, ami azóta sem hagyja nyugodni a kutatókat. Ha Isten szava a Biblia, miért látszanak rajta ilyen jól az emberi új lenyomatok? Kinek a keze írta Isten szavát, és honnan tudjuk, hogy nem tudjuk? Gondolj csak bele, a legtöbb ember úgy veszi le a Bibliát a polcról, hogy meg sem kérdezi, ki írta. Pedig ez az egyik legizgalmasabb kérdés, amit fel lehet tenni. A válasz pedig meglepően egyszerű. Nem tudjuk. A Biblia lényegében névtelen könyv. Az Ószövetség első 5 könyvét évszázadokon át Mózesnek tulajdonították. De a helyzet az, hogy még a legkonzervatívabb teológusok is elismerik, a teremtésnek senki sem volt szemtanúja. Senki nem ült ott jegyzettömbbel a kezében, amikor Isten szétválasztotta a vizeket. Ezek a szövegek utólag keletkeztek, generációkon át szájról szájra terjedő történetekből, amelyeket végül valakik, többen, különböző korokban leírtak. De az igazi meglepetés az új szövetséggel jön. Ugye mindenki tudja, 4 evangélium, 4 szerző. Máté, Márk, Lukács, János. Szép, kerek csomag. A gond csak az, hogy a modern bibliatudomány szerint ez nem fedi a valóságot. A kutatók többsége egyetért abban, hogy a legkorábbi evangéliumot Márk írta, valamikor Krisztus után 70 körül, vagyis legalább 40 évvel Jézus halála után. A többiekét még később.
és egyik szerző sem ismerte személyesen Jézust. Akkor miért szerepel a nevük a szövegeken? Na, itt jön a csavar. Az ókorban bevett gyakorlat volt, hogy ha azt akartad, hogy az írásodat komolyan vegyék, egy tekintélyes személy nevét írtad rá. Senki nem hallgatna Béla evangéliumára, de ha ráírod, hogy Péter, vagy Pál, vagy épp Máté, az már más súlyt kap. A tudósok ezt a jelenséget pseudepigrafiának hívják, ami szó szerint azt jelenti hamis felírás. A szerzők hazudtak a saját kilétükről, mert volt egy céljuk, egy üzenetük, amit el akartak juttatni az emberekhez. És itt jön egy fontos részlet. Jézus arámiul beszélt. Az volt az anyanyelve. Mégis az új szövetséget görögül írták. Miért? Mert a görög volt a római birodalom közvetítő nyelve, az akkori világnyelv. Ha el akartad érni a vagyonos római elitet, márpedig a korai keresztény közösségeknek pénzre volt szükségük a missziós tevékenységhez, akkor görögül írtál. Nem az számított, hány zsidó csatlakozik a mozgalomhoz. Rómaiakat akartak, akiknek van pénzük. Szóval a Biblia nem csak hogy névtelen szerzők munkája, de egy olyan nyelven íródott, amelyet a főszereplője nem is beszélt. Ez már önmagában elgondolkodtató, nem? Amikor egyetlen szó mindent megváltoztat, mit veszítettünk a fordításban? Figyelj, mert ez fontos. Van egy szó a Héber Bibliában, az Ézsaiás könyve 7. fejezetében, ami évezredekre meghatározta a keresztény teológiát. A szó az almach. Héberül ez egyszerűen egy fiatal, házasulandó korú nőt jelent. Nem szüzet, csak egy fiatal nőt. De amikor a héber szöveget görögre fordították, az almach helyébe a pártenosz került. És az már kifejezetten szüzet jelent. Ez a fordítási döntés villámcsapásként hatott. Máté és Lukács evangélistái ebből az egyetlen görög szóból építették fel a szűznemzés tanát. Azt a tanítást, hogy Jézus szűztől született. Egy szó. Egyetlen szó eltolódása az egyik nyelvből a másikba, és megszületik egy olyan hittétel, amelyre 2 évezred vallási kultúrája épül. De ez nem egyedi eset. Vegyük az emberfia kifejezést. A görög új szövetségben, amikor Jézus emberfiának nevezi magát, az drámai, majdnem isteni felhanggal bír, mintha saját különleges küldetésére utalna. Na de emlékezz, Jézus arámiul beszélt. Arámiul a bár enos, amit emberfiaként fordítottak, egyszerűen annyit tesz, egy ember, egy fickó. Olyan, mint amikor magyarul azt mondod, az ember néha elfárad. Nem magadról beszélsz, mint valami kiválasztottról, hanem általánosságban az emberi állapotról. Márk evangéliumában van egy jelenet, amelyben Jézus azt mondja, a szombat az emberért van, nem az ember a szombatért. Tehát az emberfia ura a szombatnak. Ha ezt visszafordítod arámira, az eredeti értelem valami ilyesmi. Az embereknek elsőbbségük van a szombati szabályokkal szemben. Ez egy bölcs, humanista gondolat. De a görög fordításban hirtelen úgy hangzik, mintha Jézus saját magát nyilvánítaná a szombat urává. Ugye érzed a különbséget? A bibliakutatók ezt úgy foglalják össze. Minden fordítás egyben értelmezés is. A Biblia héberül, arámiul és görögül született, és minden egyes nyelvi átültetéssel nem csak szavakat, hanem jelentéseket is elvesztettünk, vagy épp hozzáadtunk. Az angol olvasó egy olyan szöveg fordítását olvassa, amely egy másik nyelven valami egészen mást jelentett. A magyar olvasó pedig már egy fordítás fordítását. Góliátot 2-szer ölték meg, és Jézus feltámadása egy elveszett lapon múlott. Most pedig nézzünk néhány olyan ellentmondást, amelyekről ritkán beszélnek a vasárnapi iskolában. Kezdjük egy klasszikussal. Dávid és Góliát. Mindenki ismeri a történetet. A fiatal Dávid paritját ragad, elhajítja a követ, eltalálja az óriás Góliátot a homlokán, az összeesik és meghal. Sámuel első könyvében kristálytisztán le van írva, a kő megölte Góliátot, és külön hozzáteszi, hogy Dávid kezében nem volt kard. Góliát halott, kard nélkül. Na de olvasd csak tovább. A következő versben Dávid fogja Góliát kardját, levágja a fejét és megöli. Tehát Góliát 2-szer hal meg. Egyszer a kőtől, egyszer a kardtól.
De a helyzet az, hogy ez még nem minden. Sámuel második könyvében egy teljesen más személy, Elhánán öli meg Góliátot. Nem Dávid, Elhánán. Akkor ki is ölte meg valójában az óriást? A későbbi krónikák könyvében megpróbálták feloldani az ellentmondást. Az angol fordításokban Elhánán már nem Góliátot öli meg, hanem Góliát testvérét. Csak hogy a héber eredetiben szó sincs semmiféle testvérről. Az a fordítók kezenyoma. Utólag beleírták, hogy Dávid hírneve ne csorbuljon. Na de figyelj, mert most jön az igazán nagy történet. Márk evangéliuma, amely a kutatók szerint a legkorábbi evangélium, a 16. fejezetének 8. versével ér véget. Az asszonyok oda mennek Jézus sírjához. Látják, hogy a kő el van hengerítve, a sír üres, és elmenekülnek. Nem szólnak senkinek, mert félnek. Pont. Vége. Nincs feltámadás jelenet, nincs megjelenés, nincs drámai zárlat. Ez évszázadokon át zavarta a másolókat. Egy régi elmélet szerint Márk evangéliuma kódexben, tehát lapokból álló könyvben volt, és az utolsó oldal egyszerűen leszakadt. Akárhogy is történt, valaki később hozzáírt még 8 verset, amelyekben már ott a feltámadás története. Ez a kiegészítés vált a legtöbb ma ismert Biblia részévé. Vagyis a kereszténység egyik legfontosabb tanítása, hogy Jézus feltámadt a halálból, talán részben egy elveszett oldalnak és egy elégedetlen szerkesztőnek köszönhető. És van még egy jelenet, amit érdemes megemlíteni. A házasságtörő nő története János evangéliumának 7. és 8. fejezetéből. Jézus híres mondata, aki bűntelen közületek, az vesse rá az első követ. Gyönyörű jelenet. Minden hollywoodi Jézus filmben benne van. Egy kis probléma. A legrégebbi kéziratokban nem szerepel. Később írták bele a szövegbe. Amikor a King James Biblia fordítói dolgoztak, nem fértek hozzá ezekhez a korai kéziratokhoz, úgyhogy lefordították, beillesztették. És azóta benne van szinte minden Bibliában. Egy hagyomány, ami köré épült, nem eredeti szöveg, ami mindig ott volt. Meghalni egy fordításért. Wycliffe, Tyndale és a tiltott Biblia. Az eddigiek talán intellektuális érdekességnek tűnnek. Szövegkritika, filológia, fordítási csemege. De most olyan fejezethez érkezünk, ahol vér folyt. Valódi, emberi vér, azért, mert valaki megmerte tenni azt, amit ma természetesnek veszünk. Lefordította a Bibliát a saját nyelvére. 1382. Oxford. John Wycliffe, filozófus és teológus befejezte az Új Szövetség angol fordítását. Abban az időben a Biblia hivatalosan latinul létezett. A Vulgáta volt az egyetlen elfogadott változat. A papok olvashatták, a hívek nem. Ha meg akartad érteni, mit mond Isten, ahhoz közvetítő kellett. Egy pap, aki elmagyarázza neked. Wycliffe ezt akarta megváltoztatni. A katolikus egyház eretneknek nyilvánította. Wycliffe szerencsére a saját ágyában halt meg 2 évvel később. De az egyház ezzel nem elégedett meg. Halála után eretnekségi pert indítottak ellene, kiásták a holttestét és elégették. Ez nem metafora, szó szerint kiásták a csontjait és tűzre vetették. Az üzenet félreérthetetlen volt. Az eretnekséget ki kell írtani, élve vagy holtan. Másfél évszázaddal később William Tyndale ment tovább Wycliffe útján. Tyndale nem a latin vulgátából, hanem az eredeti héber és görög szövegekből fordított angolra. És kihasználta a nyomtatás forradalmát is, hogy a Bibliát terjeszteni tudja. 1536-ban elfogták, eretnekség vádjával elítélték, és mágia halálra ítélték. Kegyelemből, a tudósi tekintélye miatt a lángok elérkezése előtt megfojtották. A börtönben az utolsó pillanatokig fordított. Ez nem középkori legenda, még a 16. században is halálos büntetés járt azért, ha valaki engedély nélkül birtokolt egy Bibliát anyanyelven. Gondolj bele, ma bárki letöltheti a telefonapjába, sőt, az alkalmazás 17 pluszos besorolást kapott az erőszakos jelenetek miatt. Pár száz évvel ezelőtt magáért a könyvért öltek. Amikor a király megírja a saját Bibliáját, hatalom, politika és szent szöveg. A Biblia anyanyelvre fordításának története nem választható el a politikától. Sőt, azt kell mondanom, a kettő szinte egymásba olvad. Vegyük 8. Henriket.
Az angol király a pápától kért engedélyt, hogy felbontsa gyermektelen házasságát Aragóniai Katalinnal. 7. Kelemen pápa nemet mondott. Részben azért, mert az egyháznak komoly anyagi érdekeltségei voltak Angliában. Földbirtokok, bevételek, befolyás. Henrik válasza az volt, hogy szakított Rómával, létrehozta az anglikán egyházat, és kinevezte magát annak fejévé. Ironikus fordulatként épp Tyndale kivégzése után 3 évvel Henrik maga adott ki egy hivatalos angol nyelvű bibliát. Az úgynevezett Nagy Bibliát, amelynek címlapján ő maga trónol. Felül, középen, ahogy a Bibliát osztja az egyháziaknak és a világi vezetőknek. Tiszta hatalmi portré. Mert Henrik rájött, ha kontrollálni tudja a Bibliát, kontrollálni tudja az egész egyházat. Fél évszázaddal később, 1604-ben, első Jakab angol király 46 tudós bízott meg egy új fordítással. Így született a King James Biblia, amely nem csak a vallást, hanem az angol nyelvet is átformálta. Rengeteg kifejezés, amit az angolszász világban ma is használnak, mintha magyarul azt mondanánk, teljesen tanácstalan, fűbe harap, vagy épp hogy megúszta, mind a King James fordításból került a köznyelvbe. De ne gondold, hogy ez egy semleges, tudományos vállalkozás volt. A King James Biblia is a korona politikai eszköze volt. És itt érdemes megállni egy pillanatra. Mert a protestáns reformáció nem pusztán vallási küzdelem volt. A Vatikánnak hatalmas politikai és gazdasági befolyása volt egész Európában. Amikor különböző királyok és országok saját egyházakat alapítottak, az nem teológiai finomhangolás volt. Az területi, gazdasági és politikai hadüzenet volt Róma ellen. A Biblia pedig fegyver lett ebben a háborúban. Az amerikai Biblia, Jefferson ollója, a mormonok és Hám átka. A King James Biblia hajóra szállt és átkelt az óceánon. Az Amerikába menekülő puritánok és kvékerek, akik épp Jakab király Angliájából menekültek, éppen az ő Bibliáját tették az istentiszteletük középpontjába. Jakab királyt biztos megütötte volna a guta, ha ezt megtudja. Az új világban a Biblia még központibb szerepet kapott, mint Európában. A könyvek drágák voltak, ha egy amerikai családnak egyetlen könyve volt, az szinte biztosan egy King James Biblia. De ezzel együtt megnyílt a lehetőség az egyéni értelmezésekre is, és ezzel elszabadult a pokol. Vagy inkább a teológia. Thomas Jefferson, az Egyesült Államok 3. elnöke, titokban nekiállt és ollóval kivágta az új szövetségből mindazt, amit hitelesnek tartott. És kidobta a többit. Különösen a csodákat nem kedvelte. Ő a filozófus Jézust akarta megtartani, nem az Isten emberét. A végeredményt az evangélium falatjának nevezte. Ez az elnöki szerkesztés csak magánhasználatra készült, de önmagában is beszédes. Még Amerika alapító atyái sem tudtak ellenállni a kísértésnek, hogy a Bibliát a saját képükre formálják. Joseph Smith viszont továbbment. 1830-ban kiadta a Mormon könyvét, amelyben az Ó- és Új Szövetség elemei keverednek egy teljesen új narratívával. Jézus a feltámadása idején megjelent az amerikai kontinensen is. Egy új vallás született, a mormonizmus, amely a zsidó-keresztény Bibliát elfogadja ugyan, de hiányosnak tartja. Ez is a bibliai szöveg élő, formálódó természetének bizonyítéka. Ami az ókorban egy közel-keleti történet volt, az Amerikában a nyugati terjeszkedés isteni küldetésének igazolásává alakult. Na de itt jön a legkellemetlenebb fejezet. A Teremtés könyvének 9. fejezetében van egy homályos történet arról, hogy Noé megátkozza a fiát, Hámot. Pontosabban Hám fiát, Kánoánt, és kimondja, hogy szolgája lesz testvéreinek. Ez a néhány vers évszázadokon át arra szolgált, hogy igazolja az afrikai rabszolgaságot. A logika, ha annak lehet nevezni, az volt, hogy Hám az afrikai népek ősatja, és ha Isten megátkozta, akkor a fekete emberek szolgasága isteni akarat. De a helyzet az, hogy az eredeti szövegben nem Hámot átkozza meg Noé, hanem Kánoánt. Az egész érvelés egy szándékos félreolvasáson alapult. De ettől még működött. Az 1800-as években a rabszolgatartó dél pontosan erre hivatkozott. Az amerikai polgárháborúban pedig mindkét oldal Istenre hivatkozott. Az Unió meg volt győződve arról, hogy Isten az ő oldalukon áll. A konföderáció ugyanígy.
Józan ésszel belátható, hogy Isten nem lehetett egyszerre mindkét oldalon. De a Biblia rugalmassága éppen ezt tette lehetővé. Miért olvassuk még mindig? És mi a Biblia igazi titka? Szóval itt tartunk. Végigmentünk azon, hogyan keletkezett, ki írhatta, hogyan fordították félre, hogyan szerkesztették át, hogyan öltek és haltak meg miatta, hogyan használták fel királyok, elnökök és rabszolgatartók. És most jogosan kérdezed, ha ennyi emberi új lenyomat van rajta, ha ennyi hiba, ennyi szándékos torzítás, akkor miért a világ legbefolyásosabb könyve még mindig? A Biblia kutatók szerint a valóság valahol a két véglet között van. Az egyik tévhit az, hogy a Biblia érintetlen formában érkezett az égből. Mózes vagy Jézus kapta, és úgy adta tovább. A másik tévhit az, hogy annyiszor másolták és másolták, hogy reménytelenül megromlott, és fogalmunk sincs, mit tartalmazott eredetileg. Az igazság a kettő között húzódik. A Biblia lassan 3000 éve formálódik. Nem keletkezett, formálódik, folyamatosan. Minden generáció, minden új technológia, a pergamentől a nyomdán át az okostelefonig újra formálja. Ma applikációként is létezik, és az alkalmazásboltban 17 pluszos besorolást kapott az erőszakos tartalom miatt. Van ebben valami mélyen ironikus. Egy könyv, amiért embereket égettek el, most a digitális szórakoztatás szabályai alá esik. De éppen ez az, ami a Biblia valódi erejét adja. Nem az, hogy hibátlan, nem az, hogy változatlan, hanem az, hogy végtelenül alakítható. 3000. évében is képes arra, hogy bárki számára bármit jelentsen. A korszaktól, a helytől, a személyes tapasztalattól függően. Ahogy az egyik kutató fogalmazott, nem azért olvassuk még mindig, mert igaz, bár sokan annak hiszik, hanem azért, mert képes megszólalni minden korban, minden nyelven, minden emberi helyzetben. A Biblia legnagyobb titka végül talán az, hogy túlnőtt mindenen, amit a szerzői valaha elképzelhettek. Egyetlen írnok, egyetlen fordító, egyetlen király sem gondolta, hogy amit leír, az évezredek múlva is milliárdok életét fogja formálni. És talán éppen ez a legemberibb vonása, hogy miközben Isten szavaként olvassuk, a mi szavainkat is tartalmazza, a tévedéseinkkel, a küzdelmeinkkel és a reményeinkkel együtt. Köszönöm, hogy végignéztétek. Ha elgondolkodtatott ez a videó, írjátok meg kommentben. Szerintetek a Biblia emberi oldala erősíti vagy gyengíti a hitét annak, aki olvassa? Gondoljátok meg a csatornatagságot is, ha rendszeresen szívesen látjátok az ilyen tartalmakat. És ne felejtsétek el megnyomni a feliratkozás gombot, meg a kis harangikont, hogy ne maradjatok le semmiről. Nézzetek bele a többi videómba is. Rengeteg izgalmas téma vár még. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Sziasztok! Üdv újra NetTanár csatornán! Ma egy olyan témába merülünk bele, ami évezredek óta lángba borítja a világot. Miért képes egy alig New Jersey méretű földdarab 3 világvallást egymásnak ugrasztani? Ehhez a történelmi csatorna A Biblia titkai feltárulnak, a Föld legszentebb helyének belsejében című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, amelyben tucatnyi világhírű vallástörténész, régész és teológus, köztük Bart Ehrman, Reza Aslan, Elaine Pagels és Israel Finkelstein próbálja kibogozni a Szentföld véres csomóit. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden kedvelés, felkapottság, hozzászólás és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet abban, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért ölik egymást az emberek egy parányi földdarabért? Kevesebb, mint 150 mérföld hosszú. Nagyjából akkora, mint New Jersey. És mégis, ha a Földön van egy pont, amelyért az elmúlt 3000 évben a legtöbb vér folyt, ez az. A Szentföld. Az ígéret földje. Cion. Na most gondolj bele. Ugyanaz a hegycsúcs Jeruzsálemben, a Templomhegy, egyszerre a legszentebb hely a zsidók számára, az egyik legfontosabb a keresztényeknek, és a harmadik legszentebb az iszlámban. Egy és ugyanaz a sziklatömb. 3 vallás, közel 4 milliárd hívő, és mind azt mondja, ez a miénk. Hogy jutottunk ide?
Hogyan lehetséges, hogy egy tejjel mézzel folyó ígéret több ezer éve golyónyomokat és szöges drótot jelent a gyakorlatban? A válasz, és ez talán meglepő, nem a modern politikában keresendő. A gyökerek sokkal mélyebbre nyúlnak. Egészen pontosan egy ókori könyv első lapjaiig, amit mi Bibliának hívunk. De a történet, amit ott találunk, tele van olyan részletekkel, amelyekről az átlagember sosem hallott. Rejtett büntetések, elhallgatott családi drámák, régészeti rejtélyek, és egy ígéret, amelynek pontos szövege sokkal zavarba ejtőbb, mint gondolnánk. Mit ígért pontosan Isten Ábrahámnak? A Teremtés könyve szerint volt egyszer egy özönvíz. Isten letörölte a tábláról a bűnt és a romlottságot, aztán előről kezdte. És ehhez az újrakezdéshez választott ki egy embert, Ábrahámot. A feladat egyszerű volt, legalábbis papíron. Hagyd el a hazádat, menj egy új földre, amit majd megmutatok, és ott a te leszármazottait fognak virágozni. Ez a föld Kánaán volt. Ami nagyjából a mai Izrael plusz Jordánia, Szíria és Egyiptom egyes részei. Tehát nem éppen egy apró hátsó udvar. De a helyzet az, hogy az ígéretnek volt egy kellemetlen mellékmondata. Kánaánban ugyanis már éltek emberek. Városok álltak, családok éltek, gyerekek játszottak. Isten pedig, és ez szó szerint benne van a szövegben, nem békés beilleszkedést írt elő. A parancs az volt, foglald el. Minden áron. A vallástörténészek ezt a részt általában finoman kezelik. De ha fellapozzuk a szöveget, a kép elég brutális. Az utasítás szerint minden lakost el kellett pusztítani. Minden férfit, nőt és gyereket. Minden állatot, sőt, még a vetést is. Az egészet felajánlásként, áldozatként Istennek, és csak utána lehetett a föld tiszta és méltó az új gazdáihoz. Na most. Ez a momentum kulcsfontosságú, ha meg akarjuk érteni, miért képes a Szentföld máig ekkora indulatokat kiváltani. Mert nem egyszerűen egy ingatlan ügyletről van szó, hanem egy isteni parancsról, amit hívők milliárdjai ma is szentírásnak tekintenek. És ha egyszer egy helyet szentnek nyilvánítanak, az örökre szent marad. Ezt nem lehet visszavonni, nem lehet érvényteleníteni, nem lehet elfelejteni. De Isten nem érte be az ígérettel. Próbára is akarta tenni azokat, akiknek adta. Ábrahám legkegyetlenebb próbatétele. Képzeld el a jelenetet. Egy apa, a fia és egy hegy. A Teremtés könyve szerint Isten arra utasította Ábrahámot, hogy vigye fel fiát, Izsákot a Mória hegyre, és ott áldozza fel. Ölje meg, égő áldozatként. Ábrahám nem kérdezett, nem vitatkozott. Összekötötte a fia kezét és lábát, ráhelyezte az oltárra, és felemelte a kést. Csak az utolsó pillanatban a pengével a levegőben jelent meg egy angyal, és állította meg. A hívők számára ez a hit végső próbája. Ábrahám megfelelt, és Izsák életben maradt. De a történet nem csak egy morális példázat. Van egy konkrét földrajzi következménye is, ami a mai napig meghatározza a világ egyik legforróbb konfliktuszónáját. A hagyomány szerint ez a bizonyos Mória hegy nem más, mint a Templom-hegy Jeruzsálemben. Pontosan az a hely, ahol ma a zsidók siratófala áll, ahol a keresztények szerint Jézus kiűzte a pénzváltókat, és ahol a muszlimok sziklakupolája emelkedik. Egyetlen hegycsúcs, 3 vallás legszentebb emlékei egymással rétegződve. A vallástörténészek ezt a helyet a világ köldökének nevezik. Olyan pont, ahol az ég, a föld és az alvilág közötti kapcsolat a legerősebb. Na de figyelj, ez nem metafora. Milliárdnyi ember számára ez szó szerinti valóság. És ha 3 különböző vallás milliárdnyi hívője mind azt mondja, hogy ugyanaz a sziklaurom az övé, nos, az eredmény az, amit Jeruzsálemben évezredek óta látunk. 40 év a sivatagban. Büntetés vagy legenda? A történet itt váratlan fordulatot vesz. A Teremtés könyve után ugyanis jön a Kivonulás könyve, és vele együtt a Biblia egyik leghíresebb és legvitatottabb epizódja. Ábrahám leszármazottai, az izraeliták egy szárazság miatt Egyiptomba menekülnek, ahol a fáraók 400 évig rabszolgasorban tartják őket.
Aztán megjelenik Mózes, az égő csipkebokor, a 10 csapás és a szabadulás. A dráma csúcspontja, Isten népe végre elindulhat vissza az ígéret földjére. Csak hogy a dolgok nem egészen úgy alakulnak. Mózes 12 kémet küld előre, hogy felmérjék Kánaánt. 10 visszajön és azt mondja, lehetetlen. Az ottani népek túl erősek, a városok túl megerősítettek. A nép megijed, kételkedni kezd. És ekkor Isten döntése lesújtó. A hagyományos értelmezés szerint a 40 éves sivatagi vándorlás a hit próbája volt. De egyes bibliakutatók másképp látják. Szerintük ez nem próba, hanem halálos ítélet. Isten megbüntette azt a generációt, amelyik nem hitt benne. Nem azért bolyongtak, mert eltévedtek, hanem azért, mert ki kellett halniuk. Egy teljes nemzedéknek el kellett tűnnie, hogy az új, hitben erős generáció foglalhassa el az ígért területet. Ez nem túlzás, ez szó szerint benne van a szövegben. Na és itt jön a csavar. Mi van, ha az egész nem is úgy történt? A sínai félszigetet régészek évszázadok óta fésülik. Találtak nomád táborok nyomait egészen 10 000 évvel ezelőttig visszamenőleg. De a bibliai kivonulás korából? Semmit. Abszolút semmit. A bibliai szöveg 600 000 fegyverforgató férfit említ, ami nőkkel és gyerekekkel együtt 2-3 millió embert jelent. De a helyzet az, hogy akkoriban egész Egyiptom lakossága is alig lehetett ennyi. 2-3 millió ember 40 évig vonul a sivatagban, és egyetlen cserépdarabot, egyetlen tábortűznyomot, egyetlen sátorcölöpöt sem hagynak maguk után. Az egyik lehetséges magyarázat praktikus. Sivatagi nomádok börtömlőket és sátrakat használtak, amelyek elenyésznek. A régészet néma, de ez nem feltétlenül jelent cáfolatot. A másik lehetőség az, amit egyre több kutató képvisel. Valószínűleg volt egy kisebb csoport, amely kijött Egyiptomból, szabadulásukat csodásnak érezték, és amikor Kánaánba érkeztek, a történetük a közösség alapító mítoszává nőtte ki magát. Nem hazugság, inkább egy kis mag köré kristályosodott epikus narratíva. Ez a feszültség a hit és a régészeti bizonyítékok között egyébként az egész Szentföld kérdés egyik legérzékenyebb pontja. Mert ha a kivonulás nem úgy történt, ahogy a szöveg írja, mit jelent ez az isteni ígéretre nézve? Mózes tragédiája és a Fridláda rejtélye. Most egy olyan epizód jön, amelyről meglepően kevesen tudnak, pedig drámai ereje vetekszik bármely ókori tragédiával. Mózes. Az ember, aki szembeszállt a fáraóval, aki ketté választotta a tengert, aki 40 évig vezette népét a sivatagon át. Ő az, aki végül meglátja az ígéret földjét a Nebó-hegy tetejéről, de soha nem léphet be. Miért? Egy pillanat miatt. Egyetlen mozdulat. A nép szomjazott, Isten pedig azt mondta Mózesnek, szólj a sziklához, és víz fog fakadni belőle. Mózes azonban nem szólt. Ráütött a botjával. Ennyi. Egy mozdulat, és Isten ítélete azonnali. Nem léphet a Szentföldre. Sosem. Ha belegondolsz, ez elképesztően kegyetlen büntetés. Évtizedek hűséges szolgálata, és egyetlen apró engedetlenségért kizárják a végső jutalomból. A bibliakutatók évszázadok óta vitatkoznak, mi volt itt a valódi ok. Egyesek szerint Isten a vezetői felelősség abszolút mércéjét állította fel. Aki Isten nevében cselekszik, annak minden részletben tökéletesnek kell lennie. Mások szerint a szikla jelenet szimbolikus. Mózes saját erejét mutatta fel Isten hatalma helyett, és ez volt a valódi vétek. Akárhogy is, Mózes története egy megrázó emlékeztető. A bibliai Isten nem szentimentális. De ha már a rejtélyeknél tartunk, van egy tárgy, amely még Mózesnél is több kérdést vet fel. A Fridláda. A 10 parancsolat kőtábláinak hordozója a zsidó hit legszentebb tárgya. A Biblia szerint az ígéret földjére érkezve Salamon király templomában helyezték el, Jeruzsálemben, egy titkos belső szentélyben. Aztán, amikor Krisztus előtt 586-ban a babilóniaiak lerombolták a templomot, a láda egyszerűen eltűnt. Volt, aki szerint a tűzben megsemmisült, volt, aki szerint elrejtették. De a tény az, hogy soha nem került elő.
A Frid-láda keresése nem csak Indiana Jones filmek alapanyaga. Generációk óta foglalkoztatja a régészeket. Ha megtalálnák, az nem csak a zsidó hit egy erekhéje lenne, hanem közvetlen bizonyíték arra, hogy a bibliai narratíva történeti eseményeken alapul. Egyelőre azonban a láda a történelem egyik legnagyobb rejtélye marad. 3 vallás, egy város. Jeruzsálem. Talán nincs a földön még egy város, amelyre ennyi szem szegeződik, ennyi ima irányul, és ennyi fegyver mutat egyszerre. A zsidók számára itt állt a templom, és a siratófal, vagyis a Heródeskori támfal maradványa ma is a legszentebb zarándokhely. A keresztények számára itt feszítették keresztre Jézust, itt temették el, és itt támadt fel. A Szent Sírtemplom pontosan erre a helyre épült. A muszlimok számára pedig itt áll a sziklakupola, az a hely, ahonnan Mohamed próféta egy éjszaka alatt felszállt a mennybe a szárnyas burákon, találkozott a Biblia összes prófétájával, majd visszatért Mekkába. 3 történet, 3 hagyomány, egyetlen szikla. A Szent Sírtemplomban egyébként legalább 6 keresztény felekezet osztozik. Görög-keleti, római katolikus, örmény, kopt, szír, etióp. És a viszonyuk, finoman szólva, nem harmonikus. Volt már, hogy seprűvel estek egymásnak a papok, mert az egyik felekezet feltörölte a padlót a másik területén. Nem vicc, tényleg seprűs verekedés a kereszténység legszentebb templomában. Ha már itt nem tudnak békésen megférni egymás mellett azonos vallás képviselői, milyen esélye van 3 különböző vallásnak? A templomhegy pedig még bonyolultabb ügy. Fizikailag ugyanaz a plátó, fent a muszlim sziklakupola és az Al-Aqsa mecset, lent a zsidó siratófal. 2 vallás legszentebb helye szó szerint egymás fölött. Ezt a helyzetet nem lehet diplomatikusan megoldani, mert mindkét fél számára az egész létezésük alapjáról van szó. A keresztes hadjáratok idején, a 11. századtól kezdve európai keresztény hadseregek 300 évig háborúztak azért, hogy Jeruzsálemet visszaszerezzék a muszlim uralomtól. Egyetlen probléma. Az Új Szövetségben sehol nem szerepel, hogy Isten ígéret földjeként Jeruzsálemet a keresztényeknek szánta volna. Jézus maga mondta, az én országom nem e világból való. A keresztes hadjáratoknak tehát nem volt bibliai alapja. Mégis 100 000-ek haltak meg miattuk. Az ábrahámi családfa titka. Na most jön az a rész, ami talán a legmegdöbbentőbb az egész történetben. Mert kiderül, hogy ez a 3 vallás, amelyik évezredek óta öli egymás híveit, valójában egy család. A Teremtés könyve elmeséli, hogy Ábrahám felesége Sára sokáig meddő volt. A zsidó hagyomány szerint a birtok, vagyis az ígéret földje csak fiú örökösre szállhatott. Sára tehát odaadta Ábrahámnak a szolgáló lányát, Hágárt, hogy legalább így szülessen utód. Meg is született, Izmael. Aztán történt a csoda. Sára maga is teherbe esett, és megszülte Izsákot. Innentől viszont családi dráma. Sára, aki korábban maga küldte Ábrahámot Hágár sátrába, most azt követelte, hogy Hágárt és Izmaelt űzzék el a sivatagba. Meghalni. Ábrahám engedett, de Izmael túlélte, családot alapított, és a hagyomány szerint az ő egyenesági leszármazottja volt Mohamed próféta. Gondolj csak bele, a zsidók Izsákon, a muszlimok Izmaelen keresztül vezetik vissza eredetüket ugyanahoz az emberhez, Ábrahámhoz. A keresztények pedig Jézuson keresztül szintén Ábrahám vérvonalába tartozónak vallják magukat. 3 vallás, egy ős, ugyanaz a család. Ez az ábrahámi szál a Korán szövegében is megjelenik, ami egyébként meglepően sok közös történetet tartalmaz az Ószövetséggel és az Új Szövetséggel. Jézus, Keresztelő János, Mária mind fontos alakok az iszlámban is. A muszlimok önmagukat a zsidó-keresztény hagyomány folytatóinak tekintik, nem ellenségnek. Legalábbis teológiai szinten. Erre gondolj legközelebb, amikor a híradóban azt látod, hogy a Szentföldön egymásnak feszül ez a 3 csoport. Nem idegenek harcolnak idegenek ellen, hanem testvérek testvérek ellen, akik elfelejtették, hogy egy apa gyerekei. A magyar kultúrában is van hasonló jelenség, bár kisebb léptékben. Gondolj a Szent Koronára.
egy tárgy, amelyhez évszázadok óta identitást, jogot és legitimitást kötünk. Vagy a szent jobbra, amely egy erekjeként összeköti a történelmet a hittel. A különbség az, hogy Magyarországon egyetlen nagy hagyomány formálta ezeket a szimbólumokat. Jeruzsálemben 3 egymásnak ellentmondó hagyomány teszi ezt egyszerre. Ígéretföldje vagy próbatétel? Megiddó. Ma egy gyönyörű, békés völgy Észak-Izraelben, a Jezreel síkságon. Zöld mezők, olajfák, csend. De ha hihetünk a Jelenések könyvének, egyszer ide fog összpontosulni a történelem utolsó, mindent eldöntő csatája. A héber név Har Megiddó, vagyis Megiddó hegye. Ebből lett az Ármageddon. A hely nem véletlenül lett az apokalipszis szimbóluma. Megiddó egy szűk hegyszorost őrzött, amely a tengeri kereskedelmi utakhoz vezetett, és Krisztus előtt 7000 óta folyamatosan lakott város volt. A történelem során számtalan csatát vívtak itt. Egyiptomiak, asszírok, kánaániták, izraeliták, és még sorolhatnánk. A háborúk emlékezete beleívódott a földbe. A 3 monoteista vallás mindegyike hisz valamilyen végső összecsapásban. A zsidó hagyományban Dániel könyve jövendöli meg, a keresztényeknél a Jelenések könyve írja le részletesen, az iszlámban pedig a Mahdi eljövetele kapcsolódik hasonló végidő elképzelésekhez. És sok hívő szerint ennek előfeltétele, hogy a jeruzsálemi templom újjáépüljön. Az a templom, amelyet a rómaiak Krisztus előtt 70-ben romboltak le, és amelynek helyén ma a sziklakupola áll. Látod a csapdát? Ahhoz, hogy a proféciák beteljesüljenek, le kellene bontani az iszlám egyik legszentebb épületét, hogy a zsidó templom újjáépülhessen. Ez a teológiai csomó az, ami a Szentföldet a világ egyik legveszélyesebb helyévé teszi, nem csak politikai, hanem eszkatológiai szinten is. De van egy másik olvasat. Egy csendesebb, kevésbé harcias értelmezés, amit a dokumentumfilmben megszólaló tudósok közül többen is felvetnek. Mi van, ha az ígéret földje soha nem volt földrajzi hely? Mi van, ha a tejjel mézzel folyó föld nem koordinátákat jelöl egy térképen, hanem egy célt, egy feladatot? Gondolj bele, ha valóban Isten tervezte volna ezt az egészet, miért pont a világ egyik legvitatottabb, legkisebb, legszárazabb csücskét választotta volna? Talán éppen azért, mert a próba maga a lényeg. Ha itt, ezen a parányi földdarabon, ahol 3 vallás hívei szó szerint egymás tetején élnek, ha itt meg tudnák oldani a békés együttérést, akkor bárhol megtudnák. Az ígéret földje ebben az olvasatban nem adomány, hanem kihívás. Nem ajándék, hanem vizsga. És talán a legmélyebb titok, amit a Biblia rejt, éppen ez. Az ígéret nem egy helynek szólt, hanem az egész emberiségnek. A kérdés csak az, hogy mikor leszünk készek teljesíteni a feltételeit. Köszönöm, hogy ma is velünk tartottál. Ha elgondolkodtatott a videó, írd meg hozzászólásban, te mit gondolsz, az ígéret földje szó szerinti hely, vagy inkább szimbólum? A csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével támogathatod a munkámat, hogy még több ilyen videó készülhessen. Ha még nem iratkoztál fel, most tedd meg, nyomd meg a harangikont, és nézd bele a többi videónkba is. Garantálom, hogy találsz olyat, ami érdekel. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Sziasztok! Üdv újra a NetTanár csatornán! Ma egy olyan témával érkeztem, amitől garantáltan másképp fogtok nézni a könyvespolcotokon porosodó Bibliára. Arról lesz szó, hogy a világ legtöbb példánkban eladott könyvéből mi minden hiányzik, és főleg miért. Ehhez a History csatorna Feltárt bibliai titkok, a Tiltott iratok című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, hogy megértsük, hogyan lett a számtalan ókori szövegből az a Biblia, amit ma ismerünk. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden kedvelés, megosztás, hozzászólás és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi platform segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Mi maradt ki a Bibliából, és miért? Kezdjük egy egyszerű kérdéssel. Hány könyv van a Bibliában? Ha azt mondtad 66, akkor protestáns Bibliára gondoltál. Ha 73-at tippeltél, katolikus vagy.
De ha 81-et mondtál volna, nos, akkor az etióp ortodox egyház tagja lehetnél, ahol 45 millió hívő használ egy olyan Bibliát, ami 15 könyvvel többet tartalmaz, mint amit a legtöbb nyugati keresztény valaha látott. Na most állj meg egy pillanatra. Ha a Biblia Isten szava, akkor melyik verzió az igazi? Melyik gyűjtemény tartalmazza a teljes igazságot? Mert ugye ez nem ugyanaz, mint egy regény, ahol az író eldönti, mi kerüljön bele. Vagy mégis? A helyzet az, hogy a Biblia, amit ma ismerünk, egy évszázadokon átívelő szerkesztési folyamat eredménye. Voltak könyvek, amelyek bekerültek, és voltak, amelyeket kitiltottak. Voltak szövegek, amelyeket elégettek, a Nílusba dobtak, vagy egyszerűen elfelejtettek. És nem mindig a teológiai tartalom döntötte el, mi marad és mi megy. A hatalom, a politika és a pénz legalább annyit nyomott alatban, mint a hit. Az ókori kereszténység egyik legféltettebb titka ugyanis az, hogy a különböző etnikai és vallási csoportoknak különböző bibliáik voltak. A koptok más iratokat tartottak isteni ihletésűnek, mint a rómaiak. Az etiópok olyan szövegeket őriztek szent iratként, amelyekről Nyugat-Európában soha nem hallottak. Egyetlen egységes Biblia, ez egy viszonylag késői találmány. Kik döntötték el, mi legyen Isten szava? Képzeld el, hogy ott ülsz egy késő-ókori zsinaton. Körülötted püspökök, teológusok, befolyásos politikusok. Az asztalon tucatnyi tekercs. Mindegyikről el kell dönteni, benne marad, vagy kirepül. De a helyzet az, hogy nem létezett objektív mérce. Nem volt egy mennyei ellenőrző lista, amire ráütöttek volna egy pecsétet. A kanonizáció, vagyis a Biblia hivatalos tartalmának meghatározása egy hosszú, kaotikus és mélyen emberi folyamat volt. A Héber Biblia nagyjából az első század végére állt össze, az Új Szövetség pedig körülbelül a 4. század végére. De a kulcs szó itt az, hogy nagyjából. Mert ahogy a Biblia helyi nyelvekre lefordítva terjedt, egyre inkább a helyi tekintélyek, egy szónok a szószékről, egy tudós az akadémiáról határozták meg, mit tartalmaz. 367-ben aztán történt valami döntő. Alexandriai Atanáz érsek levelet küldött Egyiptom szerte a keresztény közösségeknek. A levél lényege rövid volt és kíméletlen. 27 könyvet tarthat meg mindenki. Ezek az üdvösség forrásai. Minden mást, minden titkos evangéliumot, minden alternatív tanítást meg kell semmisíteni. Égesd el, dobd a Nílusba. Ez volt az ortodox egyház parancsa. De a helyzet az, hogy a 27-es lista nem véletlenül állt össze úgy, ahogy. Bizonyos könyvek talán azért kerültek be, mert jó teológiát képviseltek. De az is lehet, hogy egyszerűen erős támogatóik voltak, befolyásos emberek, akik a háttérből mozgatták a szálakat. Más könyvek viszont akár pontosak és igazak is lehettek, de nem volt mögöttük politikai súly. Figyelj, mert ez fontos. Nem egy semleges, tudományos bizottság döntött. Egy csapat férfi konkrét napirenddel, akiknek a célja a kialakuló egyházi hatalom megőrzése volt. A napirend itt a politika és a gazdaság, nem a spiritualitás. Miért tiltották be Énok könyvét? Az úgynevezett apokrif szó görögül rejtett dolgokat jelent. Eredetileg azokra a könyvekre használták, amelyek állítólag titkos tanításokat tartalmaztak. Később viszont egyszerűen azt kezdte jelenteni, ami kimaradt a hivatalos kánonból. És ami megdöbbentő, több apokrif könyv létezik, mint amennyi bekerült a Bibliába. De az összes közül talán egyetlen sem olyan vitatott, mint Énok könyve. Az Ószövetség jelenlegi verzióiban Énok egyetlen rövid bekezdésben tűnik fel. Egy istenfélő ember, aki még az özönvíz előtt élt, és akiről csak annyit tudunk, hogy Istennel járt, és egyszer csak nem volt többé. A hagyomány szerint Isten magához emelte, egy különleges helyre vitte. Énok az egyetlen, aki az égben Isten mellett ülhet. Na de aztán ott van a teljes könyv, amit az ő neve fémjelez. Egy hatalmas mű, amelyet a kutatók az időszámításunk előtt 300 és időszámításunk szerint 100 közötti időszakra datálnak. A kereszténység kialakulása előtti korszakban rendkívül népszerű volt. És aztán szinte teljesen eltűnt. A 4. század előtt kizárták a Héber Bibliából, és mindössze 2 korai keresztény egyház tartotta meg. De miért?
Mi van benne, ami ennyire zavarta az egyházi vezetőket? Nos, Énok könyve a világ végét jövendöli meg. Megjósolja a messiás eljövetelét, háborúkat és csatákat ír le. De van benne valami más is. Egy történet, amit a legtöbb ember ma az óriások legendájaként ismer. A könyv szerint az úgynevezett vigyázók, egyfajta lázadó angyalcsoport azért érkeztek a földre, hogy az emberiségre vigyázzanak. Ehelyett viszont beleszerettek a földi nőkbe, és elkezdték megrontani az emberiséget. A vigyázók nem csak a nőkkel való keveredéssel vétkeztek. Megtanították az embereknek a hadviselést, a fegyvergyártást, a mágiát, és igen, a kozmetikát is. Az ókori szöveg szerint a smink is a bukott angyaloktól származik, akik megtanították a nőknek, hogyan fessék ki az arcukat. Gondolj csak bele, egy mai kozmetikai cég marketingosztálya mit kezdene ezzel az eredet mítosszal? A vigyázók és a földi nők utódai az úgynevezett nefilimek, óriási, szörnyű lények, akik se nem angyalok, se nem emberek. Ezrével népesítették be a földet, és a szöveg szerint Isten végül egyetlen okból küldte az özönvizet, hogy megszabaduljon tőlük. Na igen, ez egy kicsit más, mint amit a vasárnapi iskolában tanítanak Noé történetéről. De van itt egy még érdekesebb szál. Énok könyvében Isten nem az a haragos, bosszúálló teremtő, akit a Genezisből ismerünk. Itt Isten védelmez minket. Megbocsát, ahelyett, hogy büntetne. Könyörületes, nem félelmetes. Ez pedig alapjaiban más teológia. Ha abból profitálsz, hogy az emberek rettegnek Istentől, és engedelmeskednek, mert félnek a pusztulástól, akkor egy ilyen szöveg az utolsó dolog, amit a híveid kezébe adnál. Mit rejtettek el a Nag Hammadi szövegek? 1945. decembere. Nag Hammadi, Felső Egyiptom. Egy csoport paraszt agyagedényre bukkan a földben. Benne 52 vallási szöveg, amelyeket a második és negyedik század között írtak. 2000 évig rejtőztek a sivatagi homok alatt, valaki tudatosan dugta el őket, mert a szövegeket a megsemmisítéstől akarta megmenteni. Ezek a Nag Hammadi szövegek, és a bennük található iratok egy olyan vallási mozgalomhoz kötődnek, amelyet gnosztikusoknak hívunk. A gnoszticizmus nem egyetlen egységes egyház volt, hanem különböző csoportok laza hálózata, amelyeket néhány közös meggyőződés tartott össze. A legfontosabb, hittek abban, hogy az anyagi világ alapvetően rossz. És hittek abban, hogy Jézusnak voltak titkos tanításai, amelyeket nem mindenkinek osztott meg. Na most képzeld el, mit jelentett ez a kialakuló egyházi hierarchia számára. A gnosztikusok azt mondták, nincs szükségünk papokra, nincs szükségünk templomokra, nincs szükségünk közvetítőkre Isten és ember között. Maga Jézus tanította, hogy a kapcsolat közvetlen. Ugye érzed, mennyire veszélyes gondolat ez egy olyan intézmény számára, amelyik pontosan azon az elven épül, hogy közvetítőre van szükséged az üdvösséghez. A Nag Hammadi szövegek között a legismertebb, és talán a legfontosabb Tamás evangéliuma. Ez nem egy narratíva, nem meséli el Jézus életét, nem ír csodákról, nem beszél vizeljárásról. Ehelyett egyszerűen több mint 100 Jézus mondást tartalmaz. Tanítások, amiket állítólag privátban mondott el egy-két közeli tanítványnak. És ezek a tanítások egy radikálisan más Jézus képet festenek. Máté evangéliumában Jézus állandóan az ószövetségi proféciákat idézi, minden tettét a beteljesülés keretébe helyezi. Tamás evangéliumában? Jézust hidegen hagyja az ószövetség. Nem hivatkozik rá, nem érdeklik az ószövetségi alakok. Egyes kutatók szerint a tanításaiban buddhista hatás is kimutatható, mintha különböző hagyományok, a zsidó, a görög és talán indiai bölcseletek is összeolvadnának benne. Az újszövetségi evangéliumokban Jézus valaki egészen különleges. Isten fia, a messiás, Izrael királya. Nem olyan, mint te meg én. Tamás evangéliuma viszont valami egészen más sugall. Igen, Jézus isteni igazságot közöl, de lényegében olyan, mint bármelyikünk. Benned is ott van az isteni szikra. Gondolj bele, ha ez a tanítás bekerült volna a hivatalos Bibliába, a kereszténység alapvetően más vallás lenne. Talán nem is lenne felismerhető annak, amit ma ismerünk.
Miért féltek az egyházatják Mária Magdolnától? 1896, Akhmim, Egyiptom, a Nílus keleti partja. Egy különösen vitatott szöveget találnak meg, Mária evangéliumát. A kutatók szerint ez egy második századi gnosztikus irat, amely Mária Magdolna szemszögéből meséli el a történetet. A hagyományos Bibliában Mária Magdolna egy megtért bűnös, sokszor egyenesen prostituáltnak ábrázolják. Valaki, akit Jézus felemelt a semmiből és a tanítványai közé fogadott. De Mária evangéliuma egészen más képet fest. Ez a szöveg kifejezetten azt állítja, hogy Jézus jobban szerette Máriát, mint a többi tanítványt. Sőt, ezt az egyik tanítvány szájába adja. Hát nem tudod, hogy jobban szerette őt, mint minket? A szöveg sajnos nem teljes. Az első néhány fejezet elveszett, és ami megmaradt, az is töredékes. De ami fennmaradt, az robbanás erejű. Mária titkos tanításokat kap Jézustól, amelyek túl szentek ahhoz, hogy megismételje. Aztán mégis megpróbálja átadni a többieknek, és erre kitör a vihar. Péter és testvére András féltékenyen reagálnak. Péter gyakorlatilag Mária ellen fordul. Hogy ő kapott olyan tanításokat, amiket mi nem? De egy másik tanítvány védelmére kell. Mi bajod, Péter? Miért háborodsz fel? Ha Jézus tanította őt, örüljünk, hogy megkaptuk ezt a tudást. A könyv végén Péter lesz a negatív szereplő, nem Mária. Na de figyelj, mert ez fontos. Még a hagyományos új szövetségben is Mária Magdolna az, aki ott áll a kereszt alatt a megfeszítéskor. És ő az egyik első tanú a feltámadásnál. Minden evangélium egyetért abban, hogy Jézus halála után a nők látták meg elsőként az élő Jézust. Ha azt tesz valakit igazi tanítvánnyá, hogy találkozott a feltámadt Krisztussal, akkor logikusan Mária lenne a legfontosabb tanítvány. Mégis az új szövetség nem tesz ebből nagy ügyet. Vajon miért? A gnosztikus evangéliumok 2000 év egyházi hagyományát borítják fel, mert Mária Magdolna bennük az apostolok apostolaként jelenik meg. Jézus utódjaként. És ez, sokak szerint, jobban megrémíti a modern egyházat, mint bármi más agnosztikus szövegekben. A kutatók egy része szerint a korai egyházi vezetők nagyjából 20-30 évvel Jézus halála után tudatosan csökkentették a nők szerepét. Az egyik módszer a férfi tanítványok, Péter, Jakab, János fontosságának kiemelése, a nők háttérbe szorítása. Harcok folytak a korai kereszténységben azok között, akik a férfiakat akarták előtérbe helyezni, és azok között, akik a nőket ünnepelték. Tudjuk, melyik oldal győzött. A patriarchális berendezkedés győzelme szorosan összefügg azzal a pillanattal, amikor a kereszténység a római birodalom karjává vált. A birodalom a férfiak erőszakos hatalmát dicsőítette, a hadseregeket, a hódítást, és a kereszténység sajnálatos módon ennek a gondolkodásnak egy jó részét magáévá tette. Mi van, ha a kígyó volt a jó fiú? A Genezisben van egy beszélő kígyó, aki megpróbálja rávenni Ádámot és Évát, hogy egyenek a tudás fájáról. Az üzenet világos, a tudás tiltott. Ne kérdezz, ne kutass, engedelmeskedj. De volt egy szöveg, ami ennek pont az ellenkezőjét állította. Az igazság bizonyságtétele, az egyik legprovokatívabb gnosztikus irat megfordítja az egész Éden történetet. Ebben a verzióban a kígyó nem a gonosz, a kígyó a hős, mert tudást adott az emberiségnek, ahelyett, hogy elrejtette volna előle. A kígyó felteszi a kérdést. Ha Isten annyira szeret bennünket, miért akarja távol tartani a tudástól? Miért tiltott dolog a megismerés? Ez az irat lényegében az egyházat kérdőjelezi meg. Miért rejtitek el az igazi bölcsességet? Miért tartjátok sötétségben az embereket? Nem csoda, hogy az egyházi vezetők nem rajongtak érte. De van itt egy másik szöveg is, ami szintén kimaradt. Ádám és Éva élete. Egy első századi héber kéziratból származó mű, amely a paradicsomból való kiűzés utáni életet meséli el. A Genezis gyakorlatilag megáll a kiűzésnél. Káin megöli Ábelt, és ennyi. De mi történt utána? Nos, ez a szöveg elmeséli. Miután Káin megölte Ábelt, Isten új fiút adott Ádámnak és Évának, Séthet, a jó fiút. De aztán, és erről a hagyományos Biblia hallgat, még 60 gyermekük született.
30 fiú, 30 lány. Az igazán érdekes rész viszont Ádám szenvedése. A szöveg leírja, ahogy Ádám beszélget Istennel. Mi történik velem? Miért vagyok boldogtalan? Régen tökéletes életem volt, most meg a földet kell túrnom az ételért. Mit tettem, hogy ezt érdemeljem? Ádám szenved, aztán elküldi Évát és Séthet vissza az Éden kertjébe, hogy hozzanak szent olajat a fájdalmának enyhítésére. Nem sikerül. Meghal. De ami igazán figyelemre méltó. Ebben a verzióban Éva elmondhatja a saját történetét. Sokkal szimpatikusabb, sokkal emberibb, mint az Ószövetség verziója, ahol lényegében ő a bűnbak az emberiség bukásáért. És a kutatók szerint éppen ez lehet az oka, amiért ez a szöveg soha nem került be a kánonba. Egy szimpatikus Éva nem illik bele abba a narratívába, amely a nőt hibáztatja mindenért. Volt-e Istennek felesége? Kuntillet-Ajrud, a sínai félsziget. Egy régészeti lelőhely, amelyet az izraeliták építettek valamikor időszámításunk előtt a 8.-9. században. 1975-ben a kutatók 2 nagy kerámiaedényt találtak itt, furcsa szimbólumokkal és emberábrázolásokkal díszítve. De az igazi bomba a héber feliratokban rejlett. Áldjon meg téged Jáhve és az ő aszerája. Olvasd el még egyszer. Jáhve, a héber isten és az ő aszerája. Együtt, mint egy pár. A helyzet az, hogy Aserá neve több mint 40-szer fordul elő az Ószövetség 9 különböző könyvében. Jeremiás könyvében egyenesen az ég királynőjeként említik. Régészeti bizonyítékok szerint még Jeremiás korában, időszámításunk előtt a 7. században is tisztelték őt az ókori izraeliták. Isteni párként, Jáve feleségeként, a női és a férfi isteni erő egyesüléseként. Na de figyelj, mert itt válik igazán izgalmassá a dolog. Aserá szimbólumai között ott volt a fa és a kígyó. Egyes kutatók éppen ezért vetették fel, hogy az Édenkert eredeti története mögött valójában egy nagyon ősi istennő mítosz rejtőzhet. Mire a Bibliába bekerült, Aserá már idegen bálvány lett, termékenység istennő, akit nem szabad imádni, akit el kell pusztítani és el kell égetni. A Biblia újra és újra ostorozza a bálványimádást, az idegen istenek tiszteletét. De gondolj bele, ha ez olyan ritka dolog lett volna, miért kellett volna állandóan tiltani? Pontosan azért szónokoltak ellene ilyen hevesen, mert mindennapos gyakorlat volt. A Biblia egyedi gondolata az volt, hogy Isten nemtelen, nincs párja, nincs nemi identitása. Persze a szöveg hímnemű névmásokat használ, ezért hozzászoktunk ahhoz, hogy Istent férfinak gondoljuk. De az ókori világ szinte minden más vallásától az különböztette meg az izraelita hitet, hogy egyedül náluk volt Isten nemtelen lény. A gnosztikus szövegek viszont támogatják Aserá emlékét. Bennük egy férfi és egy női isten jelenik meg, akik egyenlőkként uralkodnak együtt az égben, mint mennyei anyánk és atyánk. Merész kérdés, vajon a Bibliát szándékosan szerkesztették úgy, hogy elnyomja az isteni kettős természet gondolatát? Hogy a férfit tegye meg az egyedüli domináns erővé a politikai és vallási életben egyaránt? A Biblia, amit sosem fogsz olvasni. Ha eddig azt hitted, hogy Énok könyve vagy Mária evangéliuma volt a legbizarrabb, készülj fel, mert Péter apostolnak is van néhány könyve, amelyekről az egyház nem szívesen beszél. Péter apokalipszise, egy 2. századi szöveg, lényegében egy túlvilági túra, ahol Jézus személyesen kalauzolja Pétert a mennyországon és a poklon keresztül. A pokol leírása elég emlékezetes. A hazugokat a nyelvüknél fogva lógatják örök lángok fölé. A nőket, akik szépségükkel csábítottak el férfiakat, például fonott frizurával tették magukat vonzóvá, a hajuknál fogva függesztik fel az örökké valóságra. Ezek a bűnhődők felkiáltanak, nem tudtuk, hogy ide jutunk. Egyes egyházatyák úgy gondolták, hogy ennek a szövegnek kellene a Bibliában lennie, nem pedig János jelenéseinek. De ha ez furcsa volt, Péter evangéliuma még furcsább. Ebben a szövegben, amikor Jézus kilép a sírból, vele együtt kijön a kereszt is. Igen, a kereszt. Járkál. Isten megkérdezi, hol voltál? Prédikáltál az eltávozott lelkeknek? És a kereszt válaszol, igen. Beszélő, járkáló kereszt.
Ezt tényleg nehéz beleilleszteni egy vasárnapi prédikációba. A gnosztikus Péter apokalipszis pedig talán a legprovokatívabb. Jézus megmutatja Péternek a keresztre feszített embert, és aztán megmutat egy másik alakot, aki nevet. Az igazi én a nevető ember, mondja Jézus, nem a halott a kereszten. Ez a szöveg lényegében azt állítja, hogy Jézus nem akarta, hogy a keresztre feszítésre koncentráljunk. A fizikai szenvedés nem a lényeg. És ezzel egyúttal az egész kialakuló ortodox egyházat elítéli, amely éppen a megfeszítés és a feltámadás köré építette a teológiáját. Na de miért számít mindez ma? Miért érdekes, hogy 2000 éve milyen szövegeket tiltottak be? Mert ezek a szövegek nem a Bibliáról szólnak, hanem rólunk. Arról, hogyan döntjük el, mit tartunk igaznak. Arról, hogyan válogat egy közösség a történetei között, mit emel piedesztára és mit dob a tűzbe. Arról, hogy a szent és a tiltott közötti határ néha egy készszavazáson, egy politikai döntésen, egy befolyásos ember akaratán múlik. Nem az a kérdés, hogy az apokrif szövegek igazabbak-e, mint a kanonizált Biblia. A kérdés az, mit árul el rólunk az a tény, hogy egy csomó történetet, egy csomó nézőpontot, egy csomó karaktert, istennőket, erős nőket, könyörületes isteneket, nevető Jézusokat módszeresen kiszűrtünk a saját szent szövegünkből. A válogatás mindig tükör. Nem Isten természetét mutatja meg, hanem azoknak az embereknek a természetét, akik döntöttek. Köszönöm, hogy végignéztétek. Ha elgondolkodtatott a videó, írjátok meg a kommentekben. Ti mit gondoltok? Miért maradtak ki ezek a szövegek a Bibliából? Melyik tiltott könyvről szeretnétek többet hallani? Ha tetszett, csatlakozzatok a csatornához tagként, nyomjatok egy feliratkozást és a harangikont, hogy ne maradjatok le a következő videóról. És nézzetek bele a többi videómba is, rengeteg hasonló téma vár rátok. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Sziasztok! Üdvözöllek újra a NetTanár csatornán. Ma egy olyan témával érkeztem, ami 2000 éve nem hagy nyugodni senkit. Ki volt valójában a názáreti Jézus? Nem a hit szemüvegén, hanem a történettudomány mikroszkópja alatt. Ehhez a History csatorna a Biblia titkai, a valódi Jézus című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, amelyben Bart Ehrman, Reza Aslan, Robert Cargill és egy sor világhírű vallástörténész, régész és teológus mondja el, mit tudunk tényleg erről az emberről, és mit nem. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden kedvelés, megosztás, hozzászólás és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet abban, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi oldalon keresztül van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért nem tudjuk, mikor született Jézus? Kezdjük rögtön egy zavarba ejtő ténnyel. A teljes nyugati időszámításunk, az egész naptárrendszerünk, amelyhez igazodik a banki átutalásod, meg a születésnapi tortád dátuma, egy tévedésen alapul. Jézus nem az 1-es évben született, nem is a 0. évben, mert az nem is létezik ebben a rendszerben. A történészek ma abban a rendkívül furcsa helyzetben vannak, hogy Jézus Krisztus nagy valószínűséggel Krisztus előtt született, mégpedig úgy 4-7 évvel korábban. Hogy lehet ez? A helyzet az, hogy a naptárt évszázadokkal Jézus halála után állították össze, és aki kiszámolta, az egyszerűen elszámolta magát. Nagy Heródes királyt biztosan ismered, legalább a karácsonyi történetből. A bibliai szövegek egyértelműen Heródes uralkodása idejére teszik Jézus születését, csak hogy Heródes Krisztus előtt 4-ben meghalt. Tehát Jézusnak azelőtt kellett születnie. Robert Cargill, régésztörténész úgy fogalmaz, hogy ez a tudósok körében közismert tény, de az átlagember sosem gondol bele, hogy a saját naptárunk alapítója legalább 4 évvel korábbra datálható annál, mint amit a naptár sugall. De van itt egy még nagyobb kérdés is. Hol született egyáltalán? A karácsonyi betlehemes jelenet annyira mélyen beleégett a kultúránkba, hogy szinte eretnekségnek hangzik kimondani. De a mai történészek többsége szerint Jézus valószínűleg nem Betlehemben, hanem Názáretben jött világra. Bart Ehrman, az Új Szövetség egyik legelismertebb kutatója nyíltan kimondja.
Jézus szüleinek, Józsefnek és Máriának Názáret volt az otthona, és a legtöbb mai történész egyetért abban, hogy Jézus ott született. Na de akkor miért ír Betlehemről Máté és Lukács evangéliuma? Gondolj bele, a héber proféciák szerint a messiásnak Dávid király városában kell születnie, az pedig Betlehem. Lukács evangéliuma egy római népszámlálást említ, ami miatt Józsefnek és Máriának vissza kellett volna mennie Betlehembe. Csak hogy Reza Aslan vallástudós és író rámutat, hogy a rómaiak igencsak alapos adóügyi dokumentációt vezettek, és egyetlen morzsányi bizonyíték sincs arra, hogy bármikor is megkövetelték volna, hogy az emberek az apjuk szülőhelyén regisztráljanak. Ilyen népszámlálás nem létezett. Szóval mi a lényeg? A születési történet nem újságírói riport volt, hanem teológiai üzenet. Az evangélisták visszamenőleg igazították a történetet a proféciákhoz, azért, hogy bebizonyítsák, Jézus volt a messiás. Ez nem feltétlenül csalás. Inkább az a világkép tükröződik benne, amelyben a proféciák beteljesülése fontosabb volt annál, mint amit mi ma tényszerűségnek hívunk. Hány testvére volt Jézusnak, és miért tűntek el a történetből? Na most képzeld el, hogy felmész a Google keresőbe, és beírod Jézus testvérei. Azt várnád, hogy a válasz az, hogy nincs. Mária szűz volt, Jézus pedig egyszülött. Ezt tanultuk. De a helyzet az, hogy maguk az evangéliumok nevezik meg Jézus fivéreit. Jakabot, Jószét, Júdást és Simont. Mark Goodacre, a Duke Egyetem új szövetség kutatója szerint legalább 2 nővére is volt. James Tabor, aki évtizedek óta kutatja Jézus családját, az egyiket Salóméként, a másikat Máriaként azonosítja. Ez összesen 7 gyerek, minimum. Miért nem tudunk erről? Mert, ahogy Goodacre fogalmaz, a történet idővel kényelmetlenné vált. Ha Mária más gyerekeket is szült, az a szüntelen szüzesség tanával kerül szembe. Az egyház nem hazudott nyíltan, inkább elhalványította ezeket az alakokat, félretolta őket, vagy azzal magyarázta létezésüket, hogy József egy korábbi házasságából származnak. Pedig Jakab, Jézus testvére, az őskereszténység egyik kulcsfigurája lett, a jeruzsálemi gyülekezet vezetője. Aztán lassan ő is eltűnt a hivatalos narratívából. Az elveszett évekről sem tudunk szinte semmit. Az evangéliumok nem beszélnek Jézus gyerekkoráról, tinédzserkoráról, fiatal felnőtt koráról. Robert Cargill humorosan jegyzi meg, szeretnénk tudni, milyen volt Jézus kamaszként. Volt-e barátnője, milyen élményeket élt át? De az evangéliumok szerzőit ez egyáltalán nem érdekelte. Őket csak az érdekelte, miért fontos Jézus és mit tett. Volt viszont egy szöveg, amely megpróbálta betölteni ezt az űrt. A Tamás-féle gyermekségi evangélium, amely valamikor Krisztus után 125 körül keletkezett, egy 5 éves Jézust mutat be, aki Chris Keys vallástörténész szavaival élve úgy viselkedik, mint egy kisgyerek, akinek isteni hatalma van élet és halál felett, de még nem tanulta meg kezelni a dühét. Az egyik történetben egy másik gyerek nekiszalad az utcán, mire Jézus rászól, és a gyerek holtan esik össze. Kicsit olyan, mint egy gyerek Superman, aki még nem érti a saját erejét. Nem csoda, hogy az egyházatyák ezt az evangéliumot botrányosnak ítélték, és be sem engedték a kánonba. De itt álljunk meg egy pillanatra. A Tamás-féle gyermekségi evangélium nem az egyetlen ilyen szöveg. 1945-ben az egyiptomi Nag Hammadi közelében földművesek egy agyagedényben több mint 50 ókori kéziratot találtak. Ezek a gnosztikus evangéliumok. Ezek a szövegek részben régebbiek, mint az új szövetség legkorábbi ismert másolatai. Más képet festenek Jézusról, néhol teljesen eltérő tanításokat tartalmaznak. Ahogy az egyik megszólaló szakértő megjegyzi, az ókori világban elérhető források nagyjából 85%-a megsemmisült. Ami az új szövetségben maradt, az egy nagyon keskeny szelet abból, ami valaha létezett. Ki volt a nagyobb próféta? Keresztelő János vagy Jézus? Palesztina. Nagyjából Krisztus után 26-ban. A Jordán folyó partján egy félig éhezett, szinte meztelen férfi rohan végig, a világ végét hirdeti, és rituálisan alámerít mindenkit, aki hajlandó beállni a sorba. Keresztelő János,
vagy ahogy James Tabor pontosít, szó szerint bemerítő János, mert a baptizálás eredeti jelentése nem más, mint vízbemerítés. Figyelj, mert ez fontos. Az Új Szövetségben Jánost általában úgy ábrázolják, mint aki előkészíti az utat a messiás számára. Mint egy bemelegítő zenekar a főfellépő előtt. De a helyzet az, hogy korábban éppen fordítva állt a dolog. János volt a nagy név, Jézus volt a feltörekvő. Robert Cargill egyenesen úgy fogalmaz, hogy János és Jézus egy időben riválisok voltak, és hogy sok zsidó magát Jánost tartotta messiásnak. Reza Aslam hozzáteszi az igazán szúrós kérdést, amelyet János tanítványai feltettek. Ha Jézus a nagyobb, akkor miért ő volt az, akit megkereszteltek, és nem fordítva? Azt tudjuk, hogy Jézus anyja Mária rokonságban állt Erzsébettel, János anyjával. Tabor szerint valószínűleg gyerekkoruk óta ismerték egymást. Ez nem két idegen találkozása volt a folyóparton, hanem két unokatestvér, bonyolult, összefonódó története. A rómaiakat és a zsidó elitet is nyugtalanította, hogy Jánost egyre nagyobb tömegek követik. A római megszállás amúgy is feszült légkört teremtett Júdeában. Az emberek pásztorkodásból és földművelésből éltek, a feltételek brutálisak voltak. És ahogy Reza Aslan leírja, a megszállás mély kollektív traumát okozott a zsidóságnak. Apokaliptikus várakozás töltötte be a levegőt. Isten meg fogja szabadítani a népét. Ilyen környezetben egy karizmatikus próféta, aki tömegeket vonz, az egyenlő a politikai fenyegetéssel. Jánost letartóztatták, börtönbe vetették, végül lefejezték. És ez a pillanat mindent megváltoztatott. Chris Keith vallástörténész úgy látja, hogy János halála Jézus számára egyszerre volt beiktatás és figyelmeztetés. Megörökölte János tanítványait és missziójának lendületét, de egyúttal politikai disszidensé is vált. Ha a hatalomnak nem tetszett, amit János prédikált, akkor Jézus tudta, őt sem fogják megtűrni. Miért volt Jézus veszélyes a hatalomnak? Galilea, Észak-Izrael. Jézus visszatért ide János halála után, és elkezdett önállóan tanítani. A csodái, a béna ember járatása Kafarnaumban, a vak meggyógyítása Betszaidában, a víz borrá változtatása a kánai mennyegzőn hatalmas tömegeket vonzottak. Kathleen McGowan kutatónő szerint a kánai csoda volt az első nyilvános demonstráció, és utána megnyíltak a zsilipek. De itt ne álljunk meg a csodáknál, mert Jézus igazán veszélyes vonása nem a gyógyítás volt, hanem az, amit mondott. Jody Magness, az ókori judaizmus egyik vezető kutatója rámutat, hogy Jézus üzenete elsősorban az alsóbb rétegeknek szólt, a szegény, vidéki, mezőgazdaságból élő galileai lakosságnak, nem a jeruzsálemi elitnek. Máté evangéliumának 20. fejezetében ott van a szőlőmunkások példázata. Mindenki ugyanazt a napi bért kapja, függetlenül attól, hány órát dolgozott. Ez ma is radikális gondolat. 2000 évvel ezelőtt egyenesen felforgatónak számított. James Tabor azt gyanítja, hogy Jézus személyesen is tudta, milyen érzés későn érkezni, amikor nem választják ki az embert, vagy amikor becsapják a béréből. Robert Cargill úgy jellemzi Jézust, mint aki imádta provokálni az embereket. Nehéz kérdéseket tett fel, kényelmetlen igazságokkal szembesítette a hallgatóit. Miért gondoljuk, amit gondolunk? Miért hiszünk abban, amiben hiszünk? Zseniális tanár volt. De van itt egy másik szál is, amelyet kevesen ismernek. Dale Martin, a Yale Egyetem vallástörténésze felhívja a figyelmet arra, hogy ha becsületesen olvassuk az Új Szövetséget, Jézusnak nem volt munkája. Nemhogy neki nem volt, de másoknak is azt mondta, hogy hagyják ott az állásukat, hagyják ott a családjukat. Na de akkor miből élt ez a mozgalom? Ki finanszírozta Jézus mozgalmát, és miért fontos ez? Robert Cargill szerint az egyik legjobban őrzött bibliai titok az, hogy Jézus mozgalmát nagyrészt nők finanszírozták. Lukács evangéliuma ezt világosan leírja. A nők járultak hozzá anyagilag a misszió fenntartásához. Név szerint is ismerünk néhányat. Johanna, Zsuzsanna és természetesen Mária Magdolna, a Magdalai Mária. Na és itt jön a csavar. Mária Magdolna alakja a nyugati keresztény hagyományban összefort a bűnös nő a prostituált képével.
Candida Moss vallástörténész szerint viszont egyes kutatók arra gyanakszanak, hogy Mária esetleg saját halászati vállalkozással rendelkezett Magdalában, és ebből finanszírozta Jézus mozgalmát. Tehát nem egy szánalmas bűnösből lett mecénás, hanem eleve mecénás volt. Honnan jött akkor a prostituált bélyeg? Jennifer Wright Knust vallástudós nyomon követi a történetet. Lukács evangéliumában van egy jelenet, ahol egy meg nem nevezett, bűnös városi nő megkeni Jézus lábát. De az 5. században Gergely pápa egy prédikációjában összemosta ezt az ismeretlen nőt Mária Magdolnával, és ezzel 2000 évre ráégette a prostituált címkét. Egy pápa egy rossz azonosítást tett, és a nyugati kultúra ezt soha nem korrigálta, egészen a modern történettudományig. A gnosztikus szövegekben egyébként egészen más kép rajzolódik ki. Mária Magdolnát Jézus szeretettjeként emlegetik, és vannak szöveghelyek, amelyek egyértelműen intim kapcsolatra utalnak. Egyesek ebből arra következtetnek, hogy Jézus nem csupán nős volt, hanem éppen Mária Magdolna volt a felesége. De a főáramú tudomány itt óvatosan fogalmaz. Bart Ehrman arra figyelmeztet, hogy az Új Szövetségben Mária Magdolna pontosan egyszer jelenik meg Jézus nyilvános működése során egyetlen versben, ahol az áll, hogy ő és más nők anyagilag támogatták a mozgalmat. Ennyi. Ebből házasságot levezetni, nos, ez erős ugrás. Ami viszont biztos, Mária Magdolna történelmi szerepe sokkal jelentősebb volt annál, amit a hagyomány engedett neki. És az, hogy a prostituált bélyeg egy 5. századi félreértelmezésből ered, ma már tudományos konszenzusnak tekinthető. Messiás akart-e lenni Jézus? Ez a kérdés talán a legmélyebb rejtély az egészben. Cézáre a Filippi mellett Jézus egyszer megkérdezte tanítványait. Kinek mondják az emberek az emberfiát? Simon Péter azt felelte, te vagy a Messiás, az élő Isten fia. Ez az a jelenet, amelyből egy egész vallás nőtt ki. De Dea Martin, a Yale Egyetem professzora elég határozott ebben. Szinte biztos, hogy a történelmi Jézus soha nem tanította nyíltan, hogy ő a Messiás. Ha megtette volna, az első 3 evangéliumban sokkal több nyoma lenne. A 4. evangéliumban Jánosnál már más a helyzet, de az a legkésőbb íródott, és a leginkább teológiai szerkesztésen ment át. Robert Cargill egy lenyűgöző nyelvi csapdára hívja fel a figyelmet. Jézus magát az emberfia kifejezéssel jelölte. Na de az arámiban, ami Jézus anyanyelve volt, a bár enás egyszerűen annyit tesz, egy ember, vagy valaki. Tehát amikor Jézus azt mondta, hogy az emberfia, nem lehetett tudni, hogy magáról beszéle, egyszerűen emberként, vagy messiási igényt fogalmaz meg. Ez a kétértelműség lehet, hogy szándékos volt. Akkoriban ráadásul tucatnyi önjelölt messiás járta Palesztinát. Voltak spirituális típusok, akik démonűzéssel és gyógyítással foglalkoztak. Voltak politikai típusok, akik a rómaiakat akarták a tengerbe kergetni. Jézus egyik kategóriába sem illett bele tökéletesen. A héber proféciákban több messiási forgatókönyv is létezett. Reza Aslan szerint abban volt valamelyes konszenzus, hogy a messiás elsődleges feladata a zsidók felszabadítása a római uralom alól, és Dávid királyságának helyreállítása a földön. Ez egy nagyon konkrét politikai program. Jézus viszont, legalábbis ahogy Mark Goodacre látja, nem hordott kardot, nem épített hadsereget, és nem beszélt katonai hódításról. Inkább egyfajta szent ember volt, nem pedig hadvezér. Mégis Reza Aslan figyelmeztet. Ne legyünk naívak. Aki az első századi Palesztinában megengedte, hogy messiásnak nevezzék, az gyakorlatilag hadat üzent a római birodalomnak. Nem lehetett valaki spirituális messiás úgy, hogy közben nem jelentett politikai fenyegetést. A kettő elválaszthatatlan volt abban a korban. Mi történt valójában Jeruzsálemben az utolsó héten? Jeruzsálem. A zsidóság legszentebb városa. A templom állt itt. Az a hely, ahol a hívők szerint maga Isten lakozott. Robert Cargill szerint a templom környéke állandóan olyan volt, mint egy puskaporos hordó. A rómaiak folyamatosan számítottak valamilyen zsidó felkelésre. És ebbe a feszült városba vonult be Jézus az élete utolsó hetén. Szamárháton. Figyelj, mert ez nem véletlen.
Zakariás próféta megjövendölte, hogy a messiás alázatosan Szamáron érkezik. Chris Keith vallástörténész szerint kevés olyan zsidó volt, aki ismerte az ószövetségi írásokat, és ne értette volna az utalást. Ha Jézus tényleg Szamárháton vonult be Jeruzsálembe, akkor tudatosan bátorította a tömeget arra, hogy a megígért dávidi királyként tekintsenek rá. A tömeg hozsannát kiáltott. A rómaiak számára ez egyenlő volt a vészjelzéssel. Candida Moss szavaival ez politikai nyelv, katonai nyelv volt. Lázadásról beszéltek. Aztán jött a templomtisztítás. Ez az egyetlen eset az evangéliumokban, amikor Jézus erőszakot alkalmazott. Bement a templomba, felborította a pénzváltók asztalait, kikergette az állatokat, és azt kiáltotta, hogy Isten háza, az imádság háza minden nemzet számára, nem pedig kereskedőház. Gary Birch teológus szerint ez a pillanat indította el a lavinát, amely a keresztre feszítéshez vezetett. Miért tette? James Tabor úgy gondolja, Jézus nem megrendezte az eseményt, hanem őszintén hitte, hogy ezt kell tennie. Lehet, hogy az ószövetségi proféciákat olvasta a szenvedő messiásról, és úgy érezte, ez az ő feladata. Aztán jött az áruló. James Tabor feltételezése szerint Jézus a tanítványainak privátban elmondta, hogy ő lesz a király az eljövendő királyságban. A 12 egyike, Iszkarióti Júdás elmondta a hatóságoknak, hogy mit tanít Jézus zárt körben. A letartóztatás a Páska vacsora estéjén történt. Pontius Pilátus elé vitték. Reza Aslan nem finomkodik. Pilátus egy kegyetlen, vérszomjas helytartó volt, aki rutinszerűen küldte ki a katonákat a jeruzsálemi utcákra, hogy lemészárolják a zsidókat a legkisebb nézeteltérés miatt is. Candida Moss és Chris Keith egyaránt rámutatnak, hogy a tárgyalás, ahogy az evangéliumok leírják, történetileg problémás. Éjszaka tartották, a Páska ünnepén, ami jogilag illegális lett volna. Hogy pontosan mi történt, az vitatott. De egy dologban minden kutató egyetért. Jézust tényleg keresztre feszítették. Ahogy Candida Moss fogalmaz, az ember nem találja ki ilyesmit a saját uráról és megváltójáról. A kereszt fölött elhelyezett felirat, a zsidók királya, a bűncselekmény hivatalos megnevezése volt. Lázadásért halt meg. Miért üres a sír, és miért számít ez 2000 év után is? A keresztrefeszítés után Arimateai József, egy gazdag zsidó Jézus követő, felajánlotta saját sírját, hogy a testet a szombat beáta előtt eltemethessék. A hagyomány szerint 3 nappal később Mária Magdolna és más nők a sírhoz mentek, hogy a testet megkenjék, és a sírt üresen találták. A hívő magyarázat. Jézus feltámadt a halálból, de a történészek más lehetőségeket is felvetnek. James Tabor egy meglepően egyszerű, mégis elgondolkodtató alternatívát kínál. János evangéliuma maga is jelzi, hogy a testet egy közeli sírba helyezték, amely éppen ott volt a kivégzés helyszíne mellett. De semmi nem utal arra, hogy ez lett volna a végleges nyughelye. A zsidó temetkezési szokások szerint a páska és a szombat elmúltával a testet el kellett volna vinni, megkenni és végleges sírba helyezni. Tehát Tabor szerint az üres sír láttán pont ezt kellene várnunk. A testet az újratemetés miatt vitték el. Bart Ehrman egy másik szálat emel ki. A tanítványok reményei teljesen összeomlottak a keresztrefeszítéssel. Aztán néhányan azt állították, hogy látták Jézust élve. Talán árnyékot láttak egy falon, és eldöntötték, hogy az Jézus egy másik formában. Bármi volt is az, amit láttak, az olyan sokkot okozott a rendszerükben, amely alapjaiban változtatta meg a Jézusról alkotott képüket. Már nem csupán egy keresztre feszített próféta volt, hanem a halál legyőzője, az Isten küldötte, aki visszatér, hogy megvalósítsa Isten királyságát a földön. James Tabor hozzáteszi, Jézus követői végül mindenné tették őt. Messiás természetesen, de több is, mint bármely pap, próféta vagy király, aki valaha élt. Robert Cargill óvatosan úgy fogalmaz, elmondható, hogy a követői emelték isteni státuszba. Bart Ehrman pedig lezárja a gondolatmenetet. A kereszténység végül a Jézus haláláról és feltámadásáról szóló hitvallás lett, és ez maradt
2000 éven át. Na de lépjünk hátra egy pillanatra. Miért számít ez ma? Miért érdemes erről gondolkodni annak is, aki hívő, és annak is, aki nem az? Azért, mert a történelmi Jézus története nem a hitről szól, vagy annak tagadásáról. Egy olyan emberről szól, aki egy elnyomott nép legszegényebbjei közé állt, aki felborította a pénzváltók asztalait, aki azt tanította, hogy a napszámos ugyanannyit ér, mint a gazdag, aki hagyta, hogy nők finanszírozzák a mozgalmát egy olyan világban, ahol a nők szava semmit sem számított. Akinek, ami talán a legemberibb vonása, testvérei voltak, vitái voltak, riválisa volt. És aki tudta, hogy a Jeruzsálembe vezető út a halálba vezet, mégis elindult rajta. A kérdés, hogy Isten fia volt-e, az a hit kérdése marad. Arra a történettudomány nem tud és nem is akar válaszolni. De az a kérdés, hogy mit árul el rólunk, emberekről, hogy 2000 éve keressük a választ, nos, az talán a legmélyebb titok az egész történetben. Köszönöm, hogy végignéztétek. Kommentben írd meg, te hogyan látod. Mennyire fontos, hogy különbséget tegyünk a hit és a történettudomány Jézusa között? Van-e egyáltalán értelme szétválasztani a kettőt? Beszélgessünk róla. Ha tetszett a videó, kedveld, oszd meg, és iratkozz fel a csatornára a harangikonnal együtt, hogy értesülj az új tartalmakról. Ha pedig csatornatagként is támogatnál, azzal hozzájárulsz, hogy az a csatorna tovább élhessen. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Sziasztok! Üdv újra a NetTanár csatornán! Ma egy igazán különleges témával érkeztem. Mit rejtenek valójában a Biblia proféciái, és miért értjük félre szinte mindegyiket? Apokalipszis, messiási jóslatok, túlvilág, titkos kódok. Csupa olyan fogalom, amelyet mindenki ismer, de szinte senki sem úgy, ahogyan azok eredetileg megszülettek. Ehhez a History csatorna a Biblia leleplezett titkai Isteni figyelmeztetések című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, amelyben a világ legnevesebb bibliatudósai, Bart Ehrman, Elaine Pagels, Reza Aslan és mások boncolgatják ezeket a kérdéseket. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden kedvelés, megosztás, hozzászólás és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet abban, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Ki volt valójában egy bibliai próféta? Mondd, mi ugrik be először, ha azt hallod, próféta? Valami ősszakállú alak a sivatagban, aki azt kiabálja, hogy jön a világ vége. Esetleg egy misztikus jövendőmondó, aki évezredekkel előre lát. Ha igen, akkor te is pontosan úgy gondolod, ahogyan az emberek 99%-a. És pontosan rosszul. A héber szó, amelyet mi prófétának fordítunk, a návi. Ennek a szónak az eredeti jelentése pedig egyáltalán nem az, hogy megjósolni a jövőt. A návi azt jelenti beszélni, kijelenteni, szócsőként működni. A próféta tehát nem jövendőmondó volt, hanem Isten szóvivője. Egy olyan valaki, akinek a közvetítésével az isteni üzenet eljutott az emberekhez. Gondolj rá úgy, mint egy érő telefonvonalra Isten és a nép között. Na de akkor miért gondoljuk mégis azt, hogy a próféták a jövőt jósolták? Részben azért, mert a 2000 évnyi keresztény hagyomány rávetítette a saját értelmezését ezekre a szövegekre. Részben pedig azért, mert néhány prófétai szöveg valóban tartalmaz olyan utalásokat, amelyeket utólag jóslatként lehetett értelmezni. Az eredeti szövegkörnyezetben azonban a legtöbb próféta a saját korának az embereihez beszélt. Társadalmi igazságtalanságokról prédikáltak, vallási reformot követeltek, és figyelmeztető hangon szóltak a néphez. Némelyikük politikai aktivista volt, mások inkább vallási vezetők. Szinte mindegyikük a jelen eseményeire reagált, és nem a távoli jövőre. És itt jön az igazán érdekes rész. Ezek a prófétai szövegek a héber Biblia legrégebbi írásai közé tartoznak. Vagyis a zsidó irodalom nem a törvénykezéssel kezdődött, és nem is a történetírással, hanem ezekkel a szenvedélyes, sodró erejű felszólalásokkal. A próféták hangja volt a legelső, amely írásba került. Miért kellett volna Jézusnak kudarcot vallania? Na most képzeld el, milyen érzés volt zsidónak lenni az első század Palesztinájában.
A rómaiak folyamatos megszállás alatt tartják az országodat. Kénytelen vagy magas adókat fizetni egy pogány birodalomnak. Éhínségek pusztítanak. Az emberek elkeseredettek, dühösek, és egyre többen kezdenek hinni abban, hogy hamarosan eljön végre valaki, aki rendet csinál. Ez a valaki pedig a messiás. De a helyzet az, hogy a messiásról alkotott kép korán sem volt egységes. Egyesek egy dicsőséges királyi figurát képzeltek el. Egy új Dávidot, aki sereget vezet és fegyverrel űzi ki a rómaiakat. Mások inkább egy papi vezetőre gondoltak, aki az egész vallási életet megreformálja. Egy dolog azonban közös volt ezekben az elképzelésekben. A messiás egy hatalmas, győztes alak lesz. Valaki olyan, aki legyőzi az ellenségeit, és megalapítja Isten királyságát a földön. És akkor eljött Jézus. Tanított, gyógyított, és lelkes követőket gyűjtött maga köré. Az emberek figyelték minden egyes mozdulatát, és nagyon sokan elkezdték azt hinni, hogy ő az. Ő az a bizonyos, megígért szabadító. Jézus maga is prófétaként viselkedett, és a ránk maradt szövegekből az derül ki, hogy valószínűleg ő maga is annak tartotta magát. Egyes kutatók szerint Jézus olvasta az ószövetségi proféciákat, és végül arra a következtetésre jutott, hogy ezek egyenesen róla szólnak. Ő Izrael királya, a várva várt messiás. Aztán a rómaiak váratlanul letartóztatták, lázítással vádolták meg, és végül keresztre feszítették. Ez a drámai pillanat mindent megváltoztatott, de egyáltalán nem úgy, ahogyan elsőre gondolnád. A kereszthalál ugyanis nem egy messiási diadal volt. Éppen ellenkezőleg. Az első században egy zsidó ember számára a keresztre feszítés jelentette a lehető legmegalázóbb halálnemet. Senki, egyetlen zsidó sem képzelte el úgy a messiást, hogy az ő pályafutása egy közönséges római kereszten ér majd véget. Minden más korabeli messiási mozgalomnál ugyanaz volt a minta. Amint a rómaiak megölték a vezetőt, a követők azonnal szétszélettek, és a mozgalom csendben elhalt. Mindörökre vége volt. Jézus esetében viszont valami egészen más dolog történt. Hogyan lett a kudarcból megdönthetetlen bizonyíték? Ez a kérdés már évezredek óta foglalkoztatja a tudósokat. Miért nem halt el a Jézus köré épült mozgalom a kereszthalált követően? Logikusan ugyanis pontosan ennek kellett volna történnie. A messiás egyszerűen nem halhat meg ilyen szégyenletes módon, legalábbis ez volt a társadalom általános vélekedése. Jézus követői azonban mégsem mentek haza. Ennek a kitartásnak valószínűleg az az oka, hogy Jézus már előre felkészítette őket erre a helyzetre. A kutatók szerint Jézus megjövendölhette a saját szenvedését, és határozottan azt állíthatta nekik, hogy ez a szenvedés nem egy kudarc, hanem az ő isteni küldetésének egy lényegi része. Ha ezt nem tette volna meg, a tanítványoknak az égvilágon semmi okuk nem lett volna kitartani a halála után. De még így is hatalmas szükségük volt valamire, ami szilárdan alátámasztja ezt a meghökkentő állítást. És pontosan itt kezdődik az ókori világ egyik legizgalmasabb szellemi kalandja. Az első keresztények elkezdték alaposan átfésülni az Ószövetséget, hogy bizonyítékot találjanak arra a tényre, hogy a messiásnak igenis szenvednie kellett. Ez a munka egyáltalán nem volt könnyű feladat. Az Ószövetség ugyanis nem tartalmaz egyértelmű jóslatot arról, hogy a messiás eljön, majd utána meghal. Az első keresztényeknek keményen meg kellett dolgozniuk a szövegek megfelelő értelmezéséért. Olyan elszórt sorokat kerestek, amelyek valahogyan illeszkedtek ahhoz, amit Jézussal kapcsolatban személyesen is tapasztaltak. És a kitartó keresés eredményeként végül találtak is ilyen sorokat. A legfontosabb szöveg Ézsaiás próféta könyvének 53. fejezete lett. Ez a rész egy olyan szenvedő szolgáról beszél, akit átszúrnak a nép vétkei miatt, aki meghal, de akinek a sebei által gyógyulás jön el a világba. Az első keresztények határozottan rámutattak erre a szövegre, és azt mondták, ez egyértelműen Jézusról szól. Ez maga a beteljesült messiási profécia. A szenvedés tehát nem egy kudarc, hanem egy eleve elrendelt isteni terv. Na de most figyelj nagyon, mert itt jön az igazi csavar. A zsidó hagyomány soha nem értelmezte messiási jóslatként Ézsaiás könyvének 53. fejezetét.
Ez a fejezet eredetileg minden bizonnyal Izrael népéről szólt, vagy esetleg egy konkrét történelmi személyről, de semmiképpen sem egy eljövendő messiásról. Az első keresztények tulajdonképpen újraértelmezték ezeket az ősi szövegeket, és ezáltal egy teljesen új olvasatot hoztak létre. Pontosan ez a tudatos újraértelmezés volt az a szellemi bravúr, amely végül lehetővé tette, hogy a kereszténység egyáltalán megszülessen. Az eredmény egyenesen lenyűgöző lett. Jézus kereszthalálát már nem egy elkeserítő kudarcként, hanem egy tudatos isteni áldozatként mutatták be a világnak. Jézus így nem egy földi, politikai felszabadítást hozott el, hanem egy mély, spirituális megváltást. Ezzel a hatalmas lépéssel Jézus sokkal több lett, mint egy egyszerű próféta. Egy olyan apokaliptikus prófétává vált, aki szilárdan hitte, hogy Isten feltárta előtte azokat a rejtett titkokat, amelyek végre valódi értelmet adnak az emberiség egész történelmének. Mikor találták fel a túlvilágot? Most jön valami, ami valószínűleg nagyon sokakat meg fog lepni. Ha megkérdezem tőled, hogy a Bibliában szerepel-e a mennyország és a pokol, akkor te nagy eséllyel azt válaszolnád, persze, hiszen szinte az egész könyv erről szól. De a valós helyzet az, hogy a Héber Biblia, amelyet a keresztények ma Ószövetségnek hívnak, eredetileg egyáltalán nem ismeri a túlvilág fogalmát. Legalábbis semmiképpen sem abban a formában, ahogyan mi ma gondolunk rá. A korai zsidó hit szerint a halál után minden ember egy sötét, nyomorúságos, föld alatti helyre került, amelyet Seolnak hívtak. Ott már egyáltalán nem számított, hogy az életed során jó ember voltál-e, vagy rossz. Nem létezett sem jutalom, sem pedig büntetés. Mindenki kivétel nélkül pontosan ugyanoda ment. A Seol ráadásul nem egy tüzes pokol volt a klasszikus keresztény értelemben. Sokkal inkább egy sivár, árnyékos létezést jelentett, ahol a halottak csupán valamiféle örökös félálomban tengődtek. És ekkor jött a képbe Dániel. Dániel könyve az Ószövetség egyik legkülönösebb és legizgalmasabb szövege. A történet szerint Dániel egy fiatal izraelita pap volt, aki a babiloni fogságban élt, nagyjából az időszámításunk előtti 6. században. Országszerte híres volt arról a képességéről, hogy álmokat tudott értelmezni, és emiatt a babiloni király Nebukadneccár személyes tanácsadójává tette őt. Dániel azonban később kegyvesztett lett a királyi udvarban, mert határozottan visszautasította a babiloni istenek imádatát. És pontosan ekkor kezdődtek el a híres víziói. Dániel rendkívül erőteljes, apokaliptikus látomásokat írt le a világ végéről, az idők végezetéről, és egy eljövendő, végső ítéletről. A leginkább radikális gondolata azonban mégsem maga az apokalipszis volt, hanem az az elképesztő elképzelés, hogy a halottak egy szép napon mindannyian feltámadnak. Dániel könyvének 12. fejezete az abszolút első hely a Héber Bibliában, ahol már egyértelműen és határozottan megjelenik a feltámadás gondolata. A szöveg szerint az igazak felébrednek a halálból, és örök életet kapnak jutalmul. Ez a gondolat egy egészen elképesztő, forradalmi újítás volt akkoriban. Addig a pillanatig a zsidó vallás az égvilágon semmit sem ígért a halál utánra. Most viszont hirtelen megjelent az az új ötlet, miszerint ha sokat szenvedsz ugyan ebben a földi életben, de végig igazul élsz, akkor a halálod után majd kapsz valami csodálatosat cserébe. Valamit, ami mindörökké tart. De felmerül a kérdés, miért pont akkor? Miért pont a keserves babiloni fogság idején született meg ez a vigasztaló gondolat? Csak gondolj bele a helyzetükbe. Az izraeliták tényleg mindent elvesztettek. A legszentebb templomukat porig rombolták. Ezt a tényt egyébként a modern régészet is egyértelműen megerősíti. Nebukadneccár időszámításunk előtt 586-ban valóban leromboltatta a jeruzsálemi templomot. A zsidók idegen földön élték a mindennapjaikat, megalázó rabságban. Becsületesen betartották az összes vallási szabályt, hűségesek maradtak a saját istenükhöz, és mégis rettenetesen nyomorogtak. Ilyen kilátástalan helyzetekben az embereknek égető szükségük van valamire, ami erőt ad és motiválja őket. Valamire, ami végre valós értelmet ad a sok szenvedésnek. És a túlvilág gondolata pontosan ezt a reményt adta meg nekik. Azt üzente, igen, most nagyon szenvedsz,
de a jövőben vár rád egy csodálatos, örök jutalom. Tulajdonképpen ez a fajta vigasztalás jelenti magának az apokaliptikus irodalomnak a legbelső lényegét. Az üzenete mindig ugyanaz. A rossz idők hamarosan véget érnek, és utána végre eljönnek a jó idők. Így már egyáltalán nem csoda, hogy az ilyen típusú irodalom mindig a leginkább viharos történelmi korszakokban virágzott fel. Ahogyan azonban egy neves kutató nagyon találóan megfogalmazta, ez a lépés pontosan olyan volt, mintha kiengedték volna a szellemet a palackból. Mert ha valaki egyszer nyíltan kimondja, hogy létezik örök élet és feltámadás, vagyis hogy a láthatatlan túlvilág sokkal fontosabb, mint ez a mostani földi világ, akkor utána vajon hogyan lehetne megállítani ezt a mindent elsöprő gondolatot? Ki az az emberfia? Dániel könyve nem csupán a feltámadás gondolatát találta fel. Van benne még egy olyan kulcsfontosságú elem is, amely aztán évezredekre előre meghatározta az egész vallástörténetet. A könyv 7. fejezetének 13. és 14. versében megjelenik egy rendkívül titokzatos alak, akit Dániel a következőképpen nevez meg. Valaki, aki olyan, mint az emberfia. Ez a rejtélyes alak a leírás szerint az idők végezetén eljön a világba, és teljhatalmat kap az egész föld felett. Ő lesz az, aki elhozza Isten tökéletes királyságát, ahol már nincsen többé fájdalom, sem nyomorúság, sem pedig szenvedés. Pontosan ez a lenyűgöző vízió alapozta meg azt a messiási képet, amely aztán mind a zsidó vallásban, mind pedig a kereszténységben abszolút központi szerepet kapott. 2000 évvel ezelőtt a zsidók és a keresztények egyaránt szilárdan hittek abban, hogy hamarosan eljön egy konkrét megmentő személy, akit maga Isten küld el, és aki végre mindent helyrehoz a világban. Na de most figyelj, mert itt következik egy nagyon érdekes részlet. Jézus kedvenc önmegnevezése az evangéliumok lapjain ugyanis egyáltalán nem az volt, hogy ő az Isten fia. Sokkal inkább az ember fia kifejezést használta magára. Ez a szókapcsolat a korabeli hétköznapi arámi nyelvben egyszerűen csak annyit jelenthetett, hogy ember, vagy valaki olyan, mint én. Jézus azonban nagyon is tudatosan játszott ezzel a nyelvi kétértelműséggel. Bár teljesen hétköznapi nyelvet használt, folyamatosan arra provokálta a hallgatóságát, hogy gondolkodjanak el egy kicsit mélyebben a szavain. Vajon nem pont arról a hatalmas, kozmikus emberfiáról beszéle nekik, akiről egykor Dániel is írt? A hűséges követői számára a válasz teljesen egyértelmű volt. De igen, határozottan ő az. Ő az a várva várt apokaliptikus alak, aki végül elhozza a végítéletet és megalapítja Isten királyságát. Maga Jézus is pontosan ebben a teológiai keretben látta a világot. Szilárdan hitte, hogy Isten hamarosan, drasztikusan beavatkozik a történelembe, végleg elpusztítja a gonosz erőit, és dicsőségesen felállítja az igaz emberek királyságát. Azt az egyetlen dolgot azonban sosem mondta meg nekik, hogy mindez pontosan mikor is fog megtörténni. És éppen ez a feszült bizonytalanság, ez a folyamatosan felfüggesztett várakozás vált az egész kereszténység történetének egyik leginkább meghatározó alapélményévé. Mit látott valójában Ezékiel? Ha Dániel eddig tárgyalt víziói radikálisak voltak, akkor Ezékiel látomásai egyenesen szédítőek. Ezékiel egy fiatal júdeai pap volt, akit a kegyetlen babiloniak körülbelül 3000 honfitársával együtt száműztek a hazájából, valamikor az időszámításunk előtti 6. században. A mai Irak területén élt fogságban, és onnan próbált meg valahogyan reagálni a jeruzsálemi templom megdöbbentő pusztulására. Az a mód azonban, ahogyan mindenre reagált, az égvilágon minden addigitól gyökeresen különbözött. Ezékiel könyvének legelső nyitó fejezete egy olyan elképesztő víziót ír le részletesen, amelyet a modern értelmezők sokszor már egy igazi UFO jelenethez is hasonlítottak. Különös forgókerekek jelennek meg, amelyeket mindenhol apró szenek borítanak. Egy megmagyarázhatatlan repülőszerkezet lebeg az égen. Egy hatalmas trónus, amely szabályosan villámlásként szágúd a levegőben. Pusztító tűz, tomboló vihar és félelmetes négyarcú lények. Ez a leírás az ókori irodalom történetének kétségtelenül az egyik legvadabb és leginkább lázító szövege. De mielőtt még komolyan azt gondolnád, hogy szegény Ezékiel egyszerűen csak megőrült a fogságban,
Kérlek, várj egyetlen pillanatot. A modern bibliatudósok között máig heves vita folyik arról, hogy pontosan hogyan is kellene helyesen értelmezni ezeket a furcsa látomásokat. Egyes szakértők csupán egy túlbuzgó vallási fanatikus, zavaros lázálmainak tartják az egészet. Más tudósok szerint viszont ezek valójában nagyon is mély, teológiai szövegek, amelyek Isten rejtett természetéről, valamint az ember és az isteni szféra közötti bonyolult kapcsolatról mondanak el valami egészen döntő fontosságú dolgot. Az egyik legérdekesebb és legizgalmasabb értelmezés magához Ezékiel trónlátomásához kötődik. Ezékiel ugyanis határozottan azt mondja, a saját szememmel láttam az Urat, ahogy a trónján ül. De ez a különleges trón egyáltalán nem olyan volt, mint amilyennek a papok a jeruzsálemi templomban azt korábban elképzelték. Ennek az égi trónnak ugyanis hatalmas kerekei voltak. A szerkezet szó szerint villámgyorsan száguldhatott el a fizikai világ bármely pontjára. Ennek a furcsa képnek az üzenete pedig óriási jelentőséggel bírt a zsidók számára. Az Úr egyáltalán nem kötődik egyetlen földi templomhoz sem. Isten mindenhol ott van a világban. Isten teljesen szabadon mozog a térben. Gondolj csak bele egy picit, hogy mit is jelenthetett egy ilyen üzenet egy olyan elkeseredett népnek, amelynek éppen az imént rombolták porig a legszentebb templomát. Évszázadokon át a templom volt az isteni jelenlét egyetlen igazi földi központja. És ez a szent hely most végleg elveszett. Ezékiel látomása azonban azt mondta az embereknek, semmi baj nincsen. Isten valójában sosem egy kőből épült templomban lakik. Isten ugyanúgy veled van itt a messzi idegenben, a babiloni fogságban is. És pontosan ezen a ponton következik a történetünk igazán izgalmas fordulata. Később ugyanis pont Ezékiel víziói lettek az egész zsidó miszticizmus legfontosabb alapszövegei. Abból az újszerű hagyományból, amelyet Ezékiel elindított. Vagyis a közvetlen és nagyon is személyes isteni élmény folyamatos kereséséből nőtt ki végül az a titokzatos mozgalom, amelyet mi ma úgy ismerünk, a kabbala. A kabbala szó a héber nyelvben eredetileg azt jelenti, hogy befogadni, vagy valamilyen hagyományt elfogadni. Ez az ősi ezoterikus tanításrendszer Isten valódi természetét, valamint az emberi létezés végső célját próbálja megérteni és elmagyarázni. A kabbalista hagyományok szerint a folyamatos isteni jelenlét egyfajta tiszta fényként, egyfajta lüktető spirituális energiaként írható le a leginkább. Egy olyan energiaként, amely nem csupán valahol rajtunk kívül létezik a világegyetemben, hanem bizony legbelül, mi bennünk is megtalálható. Mindannyiunk lelkében van valami apró szikra, ami láthatatlanul összeköt minket azzal a hatalmas isteni forrással, amelyből mindannyian származunk. A helyzet azonban az, hogy ez a forradalmi ötlet az ókori világban rettenetesen veszélyes dolognak számított a hatalom szemében. Hogy miért? Azért, mert ha egy egyszerű ember is közvetlenül megtapasztalhatja Istent, mondjuk szigorú böjtöléssel, elmélyült imádkozással vagy hosszabb meditációval, akkor onnantól kezdve egyáltalán mi szükség van a papokra? Mi szükség van a drága templomokra? És végül is mi szükség van a merev, intézményes vallás egész gépezetére? A rabbik a veszélyt látva ezért egy szigorú szabályt hoztak. A kabbalát kizárólag a 40 éves kor feletti és szigorúan csak is a házas emberek tanulmányozhatják. Ennek az intézkedésnek az üzenete teljesen világos volt. Ezek a misztikus szövegek annyira felkavaróak és felforgatóak az elme számára, hogy csak is egy lelkileg érett és az életben már stabil ember birkózhat meg velük anélkül, hogy végleg letérne a helyes útról. Az Ószövetség többi része hagyományosan a kőbevésett törvényt és a társadalmi rendet hirdeti a híveknek. Azt tanítja, légy mindig jó polgár, dolgozz becsületesen a földeken, és feltétel nélkül tiszteld a mindenkori tekintélyt. Ezékiel próféta azonban valami egészen mást kínált az embereknek. A mindent elsöprő istenélmény nagyon is közvetlen, egészen személyes átélésének a lehetőségét. Ez a fajta spirituális szabadság pedig hatalmas fenyegetést jelentett arra a szigorú szellemi rendre nézve, amelyet a Biblia többi része oly gondosan megpróbált fenntartani.
A hivatalos papság, amely a szent szövegek legfőbb őrzője volt a társadalomban, minden erejével igyekezett lehűteni a kedélyeket, és elfojtani azt a veszélyes gondolatot, miszerint bárki, bármikor, teljesen saját maga is személyesen találkozhat a mindenható Istennel. Kinek szólt eredetileg a Jelenések könyve? Na most érkezünk el a Biblia legvadabb, leginkább rejtélyes, és talán egyben a legfélreértettebb szövegéhez, a Jelenések könyvéhez. Tüzet okádó sárkányok, szörnyű, pusztító rovarhadseregek, amelyekben oroszlánarcú lények vonulnak. 4 apokaliptikus lovas, akik csak a rothadó holttestek hegyeit hagyják maguk mögött. Egy félelmetes szörnyeteg, akit a szöveg csak a babiloni parázna néven emleget. Ha valaha az életedben olvastál olyasmit, ami egy vérbeli, tudományos, fantasztikus lújnek tűnik a Bibliában, akkor ez a könyv biztosan az. A könyv megírását a keresztény hagyomány nagyon sokáig János apostolnak tulajdonította. Annak a bizonyos Jánosnak, aki a leírások alapján Jézus legkedvesebb tanítványa volt, és aki a 4 evangélium egyikét is megírta az utókornak. A modern bibliakutatások szerint azonban a mű szerzője minden valószínűség szerint egy teljesen másik János lehetett. Egy olyan korai keresztény hívő, aki a Pátmosz nevű apró mediterrán szigeten élt, és akit az akkori római császár csak azért száműzött erre a kietlen helyre, mert kitartóan Jézust vallotta a megígért messiásnak. Bár a száműzetés kemény büntetés volt, a szerzőnek mégis hatalmas szerencséje volt. Nagyon sok korai keresztényt ugyanis ennél sokkal, de sokkal rosszabb sors ért akkoriban. Kegyetlen mágiahalál, bestiális kínzások, vagy éppen az élve keresztre feszítés várta őket. De vajon mit is akart mondani a világnak ez a bizonyos Patmoszi János? Az általános közhiedelem szerint a Jelenések könyve nem más, mint a mi távoli jövőnk sötét forgatókönyve. Megtalálható benne a rettegett utolsó ítélet, a mindent elpusztító világ vége, és persze a jó és a rossz erői közötti végső, gigantikus összecsapás leírása is. A legtöbb modern bibliatudós azonban ma már egészen másként látja ezt a kérdést. Csak gondolj bele az akkori történelmi korszakba. A hatalmas római birodalom folyamatos, véres megszállás alatt tartotta egész Júdeát. A békés keresztényeket válogatás nélkül üldözték, borzalmasan megkínozták és 1000 számra megölték. Aztán időszámításunk szerint 79-ben, alig 4 évtizeddel Jézus keresztre feszítése után teljesen hirtelen és minden előzetes figyelmeztetés nélkül brutális erővel kitört a Vezúv. A vulkán pillanatok alatt egy halálos hamuból és izzó kövekből álló felhőt zúdított Pompei és Herkuláneum virágzó római városaira. Emberek ezrei próbáltak kétségbeesetten menekülni a pusztulás elől, de a mindent beborító, sűrű és fekete hamu könyörtelenül megfojtotta őket. A nappali égbolt teljesen elsötétült, szinte az egész Mediterráneumban. A sokat szenvedett korai keresztények számára az isteni üzenet teljesen világosnak és egyértelműnek tűnt. Ez a példátlan katasztrófa nem lehet más, mint Isten jogos büntetése a gőgös rómaiakra, amiért azok olyan kegyetlenül üldözték a keresztényeket. Számukra a megjövendőlt világvége már nem csak úgy lassan közeledik a távolból, hanem teljes valójában már itt is van a nyakukon. Na de kérlek, nagyon figyelj, mert pontosan itt van a dolog lényege. Patmoszi János ugyanis egyáltalán nem a mi távoli jövőnket jósolta meg a könyvében. Sokkal inkább egy titkosított, kódolt nyelven írt a saját, nagyon is valóságos jelenéről. De vajon miért írt ennyire kódoltan? Egész egyszerűen azért, mert abban a korban életveszélyes lett volna bármiről is nyíltan beszélni. Ha valaki a szövegeiben nyíltan fegyveres lázadásra szólította volna fel a népet a hatalmas Róma ellen, azt az embert gondolkodás nélkül keresztre feszítik. Pontosan úgy, ahogyan egykor magát Jézust is. A túlélés érdekében tehát a mondani valódat kénytelen vagy bonyolult metaforákba, rejtélyes szimbólumokba és látványos apokaliptikus képekbe csomagolni, hogy a hatalom ne értse meg az igazi üzenetedet. Amikor a könyv a híres babiloni paráznáról beszél, aki egy ijesztő, hétfejű vadállaton lovagol, és a kezében egy emberi vérrel teli kelyhet tart magasra, az a leírás valójában magára a római birodalomra utal.
Róma városa köztudottan 7 dombra épült, és a hétfejű szörnyetek képe pontosan erre az akkoriban mindenki által jól ismert földrajzi tényre játszott rá. A kehelyben lévő vér pedig nem más, mint a sok ezer ártatlan mártír kiontott vére. Azoké a hős keresztényeké, akiket a kegyetlen birodalom az évek során halálra kínzott. Az a bizonyos hatalmas hegy pedig, amely a leírás szerint hirtelen felrobban és mérgező hamuval árasztja el a tengert, egyértelműen a Vezúv pusztító kitörését szimbolizálja. Minden egyes korabeli üldözött keresztény ember, aki akkoriban olvasta ezeket a rejtélyes sorokat, azonnal és tökéletesen értette a használt szimbólumokat. Ez egy rendkívül okos, titkos üzenet volt, amelynek a megértéséhez azonban neked is pontosan ismerned kellett a megfelelő kódot. A Jelenések könyve tehát eredetileg egyáltalán nem a mi 21. századi jövőnkről szólt. Ez a lenyűgöző szöveg a kétségbeesett, folyamatosan üldözött keresztényekhez szólt a saját, nehéz történelmi korukban, és a következőket üzente nekik. Pontosan tudom, hogy most kilátástalannak és szörnyűnek tűnik minden. De kérlek, tartsatok ki! A mindenható Isten ugyanis nagyon hamarosan beavatkozik a földi eseményekbe, és végleg elpusztítja a gonosz római birodalmat. A történelem végén ti fogtok győzni. Sőt, spirituális értelemben tulajdonképpen már régen győztetek is. Persze azért van egy nagyon is nyilvánvaló probléma ezzel a modern értelmezéssel. Mégpedig az, hogy ha a Jelenések könyve valóban Róma nagyon közeli, gyors bukását jövendölte meg, akkor bizony a szerző hatalmasat tévedett. A birodalom ugyanis még hosszú évszázadokon keresztül szilárdan fennállt. Talán éppen ez a történelmi tény az oka annak, hogy a későbbi korok hívői miért kezdték el inkább úgy olvasni és értelmezni a könyvet, mintha ez a szöveg valójában egy sokkal későbbi, távoli korra vonatkozna. Egy olyan korra, amikor majd az ókoriakhoz nagyon hasonló, sötét erők működnek a világban, és végül az a legutolsó nemzedék fogja majd csak igazán megérteni a sorok igazi, mélyebb jelentését. Miért nem jött el a világ vége, és mindezek ellenére miért várjuk azt mégis oly kitartóan? Utolsó megállunk a mai videóban egy olyan teológiai kifejezés, amelyet manapság rengetegen ismernek a popkultúrából, de valójában csak alig néhányan tudják pontosan, hogy honnan is ered a gondolat. Ez a szó pedig nem más, mint az elragadtatás. Maga a kifejezés azt a meglepő gondolatot takarja, miszerint a világ legvégén a mindenható Isten egyszerűen felemeli a hívőket a föld felszínéről, és biztonságban magához ragadja őket a mennybe, még mielőtt a bolygón teljes erővel bekövetkezik az a bizonyos elkerülhetetlen, végső katasztrófa. Nagyon sokan tévesen úgy gondolják, hogy ez a lenyűgöző kép is egyenesen a Jelenések könyvéből származik. De az az igazság, hogy nem. Az elragadtatás különleges gondolata valójában Pál apostol első tesszalónikai leveléből ered, amely valamikor időszámításunk szerint 52-ben íródott. Érdekesség, hogy ez az írás számít a mai új szövetség egyik legeslegkorábbi ránk maradt szövegének. Pál apostol ebben a levelében arról írt az ottani hívő közösségnek, hogy abban a dicsőséges pillanatban, amikor Jézus Krisztus végre visszatér a földre, a régi sírok mind megnyílnak, a halottak feltámadnak, és azok a hívők, akik akkor még életben vannak, hatalmas dicsőségben felemeltetnek a bársonyos felhőkbe, hogy mindörökre együtt lehessenek a megváltójukkal. Na de itt is érdemes figyelni a kontextusra. Pál ugyanis elsősorban azért írta meg nekik ezt a levelet, mert a tesszalonikai közösség tagjai között hatalmas pánik tört ki. Az ottani emberek szilárdan azt hitték, hogy Krisztus még az ő saját életükben visszajön a földre. Most viszont sajnos váratlanul meghalt néhányuk, még mielőtt ez a dicsőséges esemény megtörtént volna. Kétségbe esetten kérdezték egymástól, vajon mi lesz most a szeretteikkel? Végleg elvesztek a mennyország számára? Pál apostol a levelében megnyugtatja a gyászolókat. Egyáltalán ne aggódjatok, mert a halottak is ugyanúgy feltámadnak, sőt, mi több, ők lesznek azok, akik legelőször feltámadnak. Patmoszi János ezzel szemben valami egészen más dolgot ír le a Jelenések könyvében. Ő ugyanis egyetlen szóval sem beszél arról, hogy a hívőket felemelik a földről az égbe.
Ő sokkal inkább arról ír, hogy maga a ragyogó mennyei Jeruzsálem száll le fentről ide a földre. Vagyis nem mi emberek megyünk fel a mennybe, hanem az ég jön le ide mi hozzánk a földre. Lássuk be, ez a két dolog azért egy gyökeresen más teológiai képet mutat. A modern kereszténység, és ezen belül is különösen a népszerű amerikai evangéliumi irányzat azonban ezt a két egymástól teljesen független ókori szöveget utólag összegyúrta egyetlen, hatalmas végidő forgatókönyvé. Így jött létre az elragadtatás, a nagynyomorúság és a végítélet egymásra épülő rendszere. De eredetileg ezek a szövegek az égvilágon nem ugyanarról a dologról szóltak. Két teljesen különböző szerző, két egymástól távoli történelmi korban, két egészen különböző közösségnek két teljesen más üzenetet fogalmazott meg. És azóta is már több mint 2000 hosszú év telt el. A rettegett világvége pedig a mai napig sem jött el. De az a bizonyos feszült várakozás mégsem szűnt meg az emberek szívében. Vajon miért van ez így? Talán azért, mert a bibliai proféciák valódi ereje sohasem abban állt, hogy 10 másodperc pontossággal megjósolják nekünk a távoli jövőt. A proféciák igazi, mély ereje sokkal inkább abban rejlik, hogy képesek megnyugtató értelmet adni a jelenünknek. Amikor az életed éppen szörnyű, amikor komoly igazságtalanságokat szenvedsz el másoktól, vagy amikor a világ egyszerűen csak gonosz és kegyetlen veled, olyankor hatalmas szükséged van arra a szilárd hitre, hogy a szenvedésed mégsem az egész történetet jelenti. Szükséged van annak a tudatára, hogy igenis létezik valami sokkal nagyobb, valami sokkal tartósabb és valami végtelenül igazságosabb dolog a világ mindenségben, mint az a nyomorúság, amit most a saját szemeiddel látsz. A Biblia ősi proféciái tehát nem pontos térképek a távoli jövőhöz. Sokkal inkább különleges, emberi tükrök. Minden egyes újabb generáció belenéz ezekbe a szövegekbe, és végül mindig a saját aktuális korát látja meg bennük. Felismeri bennük a saját legmélyebb félelmeit, a saját titkos reményeit és a saját megválaszolatlan kérdéseit. Pontosan éppen ezért működnek ezek a leírások még több mint 2000 év múltán is ilyen tökéletesen. Nem azért, mert már mind egytől egyig beteljesültek, hanem pont azért, mert valahol legbelül mindig egyfajta beteljesülésre várnak. És maga ez a feszült, reménykedő várakozás az a hajtóerő, ami a mai napig életben tartja őket a kultúránkban. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, és végignéztétek ezt a videót. Ha esetleg felkeltette az érdeklődéseteket ez az izgalmas téma, akkor kérlek, írjátok meg lent a hozzászólásokban, hogy melyik rész lepett meg titeket a leginkább. Ha a jövőben is rendszeresen és szívesen hallgatnátok ilyen típusú tartalmakat, akkor a csatornatagság és a feliratkozás a legjobb módja annak, hogy soha ne maradjatok le semmiről. Természetesen ne felejtsétek el megnyomni a harangikont sem, hogy mindig azonnal értesítést kapjatok az új videókról. Emellett bátran nézzetek bele a többi eddigi videómba is a csatornán, hiszen rengeteg izgalmas téma vár még rátok. Találkozzunk a legközelebbi videóban. De addig is maradj mindig kíváncsi, és fedezd fel te is a világ csodáit. Miért van ennyi szex a Bibliában? Sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra a NetTanács csatornán. Ma egy olyan témával érkeztem, ami garantáltan meglepetéseket tartogat. A Biblia és a szexualitás kapcsolatáról fogunk beszélni. És hidd el, sokkal több és sokkal vadabb dolog van a Szentírás lapjain, mint amennyit a vasárnapi prédikációkból gondolnánk. Ehhez a History Channel bibliai titkok leleplezve Szex és a Szentírás című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, amelyben a világ vezető bibliakutatói Elaine Pagels, Candida Moss, Reza Aslan, Jonathan Kirsch és még egy tucatnyi szakértő boncolgatják, hogyan is fest valójában a szexualitás képe az Ószövetségben és az Új Szövetségben. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet abban, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Ha valaki azt mondaná neked, hogy a Biblia az egyik legszexuálisabb könyv, amit valaha írtak, valószínűleg kinevetnéd.
Pedig pontosan ez a helyzet. Házasságtörés, vérfertőzés, erotikus költészet, béranyaság, homoerotikus barátság, prostituáltak. Mind ott vannak a lapjain, és nem is valami eldugott sarokban, hanem a legfontosabb történetek kellős közepén. De várjunk csak! Ha a Bibliát évezredek óta a szexuális erkölcs legfőbb forrásának tekintik, akkor hogyan lehetséges, hogy ennyi botrányos tartalom lapul benne? A válasz meglepően egyszerű, és a nomád izraeliták puszta túléléséhez nyúlik vissza. Az Ószövetség első 5 könyve, a Tóra, egy olyan nép számára íródott, amelynek nem volt hazája, nem volt stabil közösségi struktúrája, és a sivatag kegyetlen viszonyai között egyetlen dolog számított igazán: a következő generáció megszületése. Isten legelső parancsa a Teremtés könyvében éppen ez: szaporodjatok és sokasodjatok, és töltsétek be a földet. Na és itt jön a csavar. A héber nyelvben a mag szó, zera, egyszerre jelenti a hínival sejtet és az utódokat. Ahogy az ember a földbe veti a magot, hogy arathasson, úgy a saját magjának elvetése is szent kötelesség volt. A túlélés biológiája és a vallási parancs tökéletesen egybefonódott. Nem véletlen, hogy a Genezis tele van azokkal a bizonyos ez nemzette azt, az meg amaszt felsorolásokkal. Az egész dráma motorja tulajdonképpen az, hogy legyen elég ember a közösségben. A szexuális törvények ebből a szemszögből egészen más fényt kapnak. A Levitikus, a Tóra 3. könyve részletesen szabályozza, hogy mit szabad és mit nem. De a tiltások logikája nem az, amit várnánk. Nem a szexbűn elve működik a háttérben. A kutatók szerint az egyetlen igazán következetes szempont az volt, hogy a szexuális aktusból egy törvényes zsidó gyermek születhessen. Ami ezt a célt szolgálta, az elfogadható volt. Még akkor is, ha a mai szemmel nézve meghökkentőnek tűnik. Ez az egyetlen szempont aztán olyan helyzeteket is szentesített, amelyektől a modern olvasó garantáltan hátrahőköl. De erről majd a következő történetekben lesz szó, és hidd el, az első már önmagában elég ahhoz, hogy átértékeld mindazt, amit a bibliai erkölcsről eddig gondoltál. Mit jelent az, hogy feltakarta a lábait? Képzeld el a jelenetet. Éjszaka van. Egy Boáz nevű földbirtokos a szérűjén alszik, a napi munka után jól lakottan, bortól melegítve. A sötétben egy fiatal özvegyasszony, Ruth, odalopakodik hozzá, felemeli a takaróját és, ahogy a Biblia fogalmaz, feltakarja a lábait. Jaj, de kedves, gondolhatnád, a szegény, fáradt ember lábát takargatta? Nem. A héber Bibliában a láb, regel, számos helyen eufemizmus, vagyis egy szépítő kifejezés a férfi nemi szervére. Ruth tehát nem pedikűrt adott Boáznak, valami egészen más történt azon az éjszakán. A Biblia kutatók szerint ez a szöveg a bibliai cenzúra egyik kedvenc trükkjét mutatja be: az állandósult szókapcsolatokkal való leplezést. A szerzők tudták, hogy miről írnak, és az eredeti olvasók is pontosan tudták. De a szöveg felszíne lehetőséget adott arra, hogy a prédikátorok évszázadokon át egy szép, erkölcsös özvegytörténetként adják elő a vasárnapi iskolában. De miért is ment Ruth Boázhoz? A háttérben egy különös ószövetségi törvény áll, amelyet sógorházasságnak, más néven levirátusi házasságnak nevezünk. Ha egy férfi meghalt gyermek nélkül, az öccse vagy a legközelebbi férfi rokona köteles volt feleségül venni az özvegyet és gyermeket nemzeni vele. A születendő gyermek jogilag a halott férj utódjának számított, és ezzel az özvegy is megőrizte a helyét a közösségben, valamint hozzáférhetett a férje vagyonához. Ruth moábita származású volt, aki frissen tért át a zsidó hitre, és az özvegysége után szinte semmi sem maradt. Az anyósa Naomi irányította ahhoz a Boázhoz, aki Ruth elhunyt férjének a legközelebbi férfi rokona volt. És itt jön a lényeg, amiért ez az egész történet különleges. Ruth teherbe esett, majd egy fiút szült, akit Obednek neveztek el. Obed lett Isai apja, Isai pedig Dávid királyé. És Dávid vérvonalából, a keresztény hagyomány szerint végül Jézus Krisztus született. Gondolj csak bele, a kereszténység alapítójának családfája egy éjszakai találkára és egy ószövetségi szaporodási törvényre vezethető vissza. Ugye milyen meglepő?
Ez a történet tökéletesen illusztrálja az Ószövetség szexualitáshoz való viszonyát. Ami gyermeket eredményez, az nem csak elfogadható, hanem egy isteni parancs teljesítése. A módszer másodlagos, az eredmény az, ami igazán számít. Béranya az ókori Izraelben? Most ugorjunk Ábrahámhoz, az izraelita nép ősatyjához, mert az ő története talán még jobban megmutatja, hogy milyen messzire is ment ez a szaporodási kényszer. Ábrahám öreg. Sára, a felesége, szintén öreg. Isten azt ígérte nekik, hogy az utódaik száma annyi lesz, mint az ég csillagai. Csak hogy gyermekük egyszerűen nincs. Sára egy ponton feladja a reményt, hogy valaha is teherbe esik, de ahelyett, hogy beletörődne a helyzetbe, valami olyasmit tesz, amitől a mai olvasó nagyon meglepődik. Odaadja Ábrahámnak a saját szolgálóját, Hágárt. A cél világos. Hágár szülje meg azt a gyermeket, akit Sára nem tud. Na most ez nem valami titkos, szégyelnivaló dolog volt. A kutatók hangsúlyozzák, hogy az ókori Közel-Keleten a béranyaság teljesen elfogadott gyakorlatnak számított. Ha egy házaspár nem tudott gyermeket vállalni, a szolgáló vagy rabszolganő által szült gyermek törvényes utódnak minősült. A Tóra ezt kifejezetten jóváhagyta. De a helyzet az, hogy ez nem állt meg Ábrahám történeténél. A Bibliában egy férfi több feleséget is tarthatott, és ennek megint csak nagyon praktikus oka volt. Több feleség, több gyermek, nagyobb háztartás, erősebb család és komolyabb tekintély. Izrael 12 törzsének ősatja, Jákob, 12 fia 4 különböző nőtől született. A 2 feleségétől és azok 2 szolgálójától. És ezt a Biblia nemhogy nem ítéli el, hanem a nép alapítás történeteként ünnepli. Egy dolgot azért ne felejtsünk el. Ami a modern szemnek többnejűség, szexuális kizsákmányolás vagy a nők tárgyiasítása, az az ókori környezetben a túlélés stratégiája volt. A kutatók figyelmeztetnek, hogy óriási hiba lenne mai erkölcsi kategóriákat rávetíteni egy 3000 éves szövegre. De az is hiba lenne nem észrevenni, hogy a Biblia szexuális normái drámaian változtak az évszázadok során. És ez a változás igazán a következő fejezetben válik nyilvánvalóvá. Mit gondolt Jézus a házasságról? Szephórisz, alig 8 kilométerre Názárettől. Ez az ókori város volt Galilea tartomány fővárosa, egy világpolgári, kulturális és gazdasági központ, ahol a zsidó hagyomány először találkozott igazán a görög-római világgal. A kutatók szerint Jézus szinte biztosan járt itt prédikálni és üzleti ügyeket intézni. Lukács evangéliumának 7. fejezetében egy különös jelenet játszódik le, ami a szakértők szerint nagy valószínűséggel Szephóriszhoz köthető. Egy farizeus, egy szigorúan vallásos zsidó vezető vacsorára hívja Jézust. Az étkezés közben egy nő tör be a terembe. Jézus lábaihoz borul sírva, és a saját könnyeivel meg a hajával törli meg a lábát. Az evangélium a város bűnös asszonyának nevezi, vagyis prostituáltnak. Az ókori világban a prostituáltak szinte kivétel nélkül rabszolganők vagy nyomorba taszított szabadnők voltak. Jézus környezete elszörnyedt azon, hogy egy ilyen nő megérintette a mestert. Jézus viszont nem lökte el, épp ellenkezőleg. Az istentisztelet mintapéldájaként mutatta fel a nő cselekedetét. De Jézus radikalizmusa nem állt meg a társadalmi kirekesztettek felkarolásánál. A kutatók szerint Jézus meglepően negatívan viszonyult magához, a házasság intézményéhez is. Máté evangéliuma szerint Jézus azt tanította, hogy a család nem vérségi kötelék, hanem Isten akaratának a követése határozza meg azt. És a mennyek országában nincs is házasság. Figyelj, mert ez rendkívül fontos. A kereszténység későbbi családközpontú tanítása szöges ellentétben áll azzal, amit maga Jézus mondott. Sőt, az Ószövetség gyermekáldás központú szemléletét Jézus gyakorlatilag teljesen figyelmen kívül hagyta. Nem beszélt a szaporodás szentségéről, nem hangsúlyozta a házasság fontosságát. Ehelyett Isten iránti teljes odaadást hirdetett, ami mellett a földi kapcsolatok csupán másodlagossá válnak. Na és akkor kinek az ötlete volt a hagyományos keresztény házasság? Mert Jézusé biztosan nem. Hogyan lett a szex bűn?
A válasz egy volt farizeus nevéhez fűződik, akit Pál apostolként ismerünk, és aki Jézus halála után évtizedekkel írta meg azokat a leveleket, amelyek gyökeresen megváltoztatták a kereszténység szexualitáshoz való viszonyát. Pál egy szenvedélyes térítő volt. Templomokat alapított, közösségeket szervezett, és részletes irányelveket dolgozott ki az első keresztények számára. Ezek az irányelvek a szexualitás terén radikálisan eltértek az Ószövetség megközelítésétől. Pál a korintusiakhoz írt levelében azt javasolta a híveknek, hogy fontolják meg a cölibátust, vagyis a teljes önmegtartóztatást. Legyenek olyanok, mint ő, akinek nincs felesége, és így egyedül az evangélium terjesztésének élhet. A szex, Pál szemében, eltereli a figyelmet Istentől. Az a bódító érzés, amikor nem tudsz másra gondolni, csak a másik emberre, ez egy komoly akadály a lelki úton. Pál ajánlása csak egy javaslat volt, nem parancs. De a helyzet az, hogy ami Pálnál még javaslat volt, az pár évszázaddal később kőkemény törvény lett. A 4. században pápai rendeletek sora írta elő, hogy a katolikus papok nőtlenek és szüzek legyenek. Bár a Bibliában erre semmiféle konkrét utasítás nincsen. A korábban nős papoknak megtiltották, hogy a feleségükkel háljanak. A nők számára elzárták a papi hivatást. A nőtlenség a Krisztus iránti rendkívüli elkötelezettség pecsétjévé vált, és az egyházatják büszkén viselték azt, mint az erkölcsi fölény jelét. Ez egy döbbenetes fordulat volt. A zsidó hagyomány szerint az első és legfontosabb parancs a szaporodás. Szaporodjatok és sokasodjatok. A rabbinikus irodalomban az önmegtartóztatás nemhogy nem erény, hanem egyenesen a teremtés elleni vétek. Az Ószövetség egyetlen helyen sem javasolja a szexuális önmegtartóztatást. Mégis a keresztény egyház néhány évszázad alatt a szexualitás teljes elfojtását tette az erkölcsi élet alapkövévé. De ha ez még nem lett volna elég, jött valaki, aki ezt az egész folyamatot véglegessé és visszafordíthatatlanná tette. Róla a végén beszélünk majd, és az ő története megmagyaráz mindent. Dávid király szerelmei. Most térjünk vissza az Ószövetségbe, mert Dávid király története egyszerre tartalmazza a Biblia egyik leggyengédebb és egyik legbotrányosabb szexuális narratíváját. Körülbelül időszámításunk előtt 1020-ban egy fiatal harcos áll Saul király tróntermében egy levágott fejjel a kezében. A harcos neve Dávid, a fej pedig Góliáté, a filiszteusok harcosáé. Dávid gyorsan Saul kedvencévé vált. De nem csak a király kötődött hozzá, Saul fia Jonatán is mély barátságot kötött vele. A Sámuel könyve szerint Jonatán odaadta Dávidnak a saját ruháját, a fegyverzetét és még a kardját is. A szöveg azt mondja, hogy Jonatán lelke oda tapadt Dávid lelkéhez. Ez a héberben egy rendkívül intim kifejezés. A két férfi egymás ruháit viseli, gyengéd pillanatokat osztanak meg egymással, és fegyvertársak az ütközetben. Később, amikor Jonatán elesik a filiszteusok elleni csatában, Dávid egy siratóéneket ír, amelyben kimondja: Jonatán szerelme drágább volt neki, mint a nők szerelme. Már maga az összehasonlítás is, a kutatók szerint, szexuális kontextusba helyezi a kapcsolatot. Miért lenne a viszonyítási pont a nők szerelme, ha nem erről van szó? A Biblia soha nem mondja ki egyértelműen, hogy szexuális kapcsolat lett volna közöttük. De a nyelv, a képek és az érzelmek intenzitása félreérthetetlenül erotikus. És ami talán a legfontosabb, a szöveg egyáltalán nem ítéli el sem Dávidot, sem Jonatánt. Nincs büntetés, nincs isteni harag, nincs morális lecke. Az ókori világban egyébként sem létezett a homoszexuális, mint identitás kategória. Voltak azonos neműek közötti cselekedetek, de senkit sem definiáltak a szexuális beállítottsága alapján. Na de ugyanez a Dávid rendelkezett a nők iránti kielégíthetetlen vággyal is. Amikor meglátta Betsabét, egyik katonájának, Uriásnak a feleségét fürdés közben, azonnal magához hívatta. Betsabé teherbe esett. Dávid először megpróbálta hazacsalogatni Uriást a frontról, hogy aztán elhitesse vele, hogy övé a gyermek. Azt mondta neki: menj haza, és mosd meg a lábadat. Megint az a bizonyos szépítő kifejezés. De Uriás a bajtársai iránti hűségből nem ment haza. Dávid ekkor a csata legveszélyesebb pontjára küldte, ahol Uriás elesett. A gyermek meghalt,
De Becsabé hamarosan újra teherbe esett Dávidtól, és megszületett Salamon, Izrael egyik legnagyobb királya. Házasságtörés, manipuláció, ami lényegében gyilkosság. És mi lett az eredmény? Egy legendás uralkodó és az isteni vérvonal folytatása. A szaporodási parancs megint mindent felülírt. Ahogy a kutatók fogalmaznak, a Biblia családfái gyakran olyan személyeken futnak át, akiket kizárólag vérfertőzés, erőszak vagy házasságtörés kapcsolt össze. Salamon, az egyik legfontosabb király, a héber Biblia leghíresebb házasságtörésének a gyümölcse. Az énekek énekétől Szodoma pusztulásáig. Ha Dávid élete a szexuális összetettség példája, akkor az ő nevéhez kapcsolódó költemény, az énekek éneke, a Biblia legnyíltabban erotikus szövege. Hagyományosan Salamonnak tulajdonítják, de a kutatók szerint valószínűleg az időszámításunk előtti 8. és a 4. század között keletkezett. És tényleg nem az, amire a vasárnapi iskolában számítanál. Az énekek énekében egy férfi és egy nő beszél egymáshoz. De nem házasok, nem jegyesek, tulajdonképpen még csak nem is járnak. Mai szóval élve egyszerűen összejöttek. A szöveg a testi vágy ünneplése, nyíltan, szégyenkezés nélkül, gyönyörű képekkel elmesélve. Az 5. fejezetben a kedves belép a szerelméhez, kopogtat az ajtaján. És a héber eredeti nem hagy kétséget afelől, hogy miről is van szó. Az ókori zsidók a szexualitást és az erotikát szent dolognak, egy isteni ajándéknak tekintették. Valami olyasminek, amit fel kell fedezni, élvezni kell, és himnuszokban kell megénekelni. A rabbik és az egyházatják ezt természetesen átvitt értelemben olvasták. Isten és Izrael, illetve Krisztus és az egyház szerelmeként értelmezték. De maga a szöveg? Az egyértelműen 2 emberi test egymás iránti vágyáról szól. Azok a kutatók, akik szerint a Bibliának az a tanítása, hogy a szex rossz és a vágy bűnös, nem tudják megmagyarázni, hogyan is kerülhetett be ez a könyv a kánonba. A válasz viszont egyszerű. Az ókori zsidó hagyomány egyáltalán nem tartotta bűnösnek a testi szerelmet. Na de figyelj, mert most jön az a történet, amelyet évszázadok óta mindenki félreért. Szodoma és Gomorra. Már a nevek is a bűn szinonimái lettek. A Szodómia szó magából Szodoma nevéből ered. De a helyzet az, hogy ez a szó egy középkori találmány, és a Biblia szövege egészen mást mond, mint amit a köztudatban élő verzió sugall. A Genezis történetében Isten 2 angyalt küld emberi alakban Szodomába, hogy kivezessék Lótot és a családját a pusztulás előtt. Lót befogadja az idegeneket, de a város népe összegyűlik a háza előtt, és követeli, hogy adja ki a vendégeit. Pusztán azért, hogy megerőszakolhassák őket. Az ókori Közel-Keleten a férfi által férfin elkövetett erőszak nem szexuális aktus volt, hanem az uralom, a megalázás és a hatalom demonstrációja. Az idegeneket akarták megszégyeníteni, csupán azért, mert kívülállók voltak. A próféták Ezékiel könyvében egészen másként értelmezik Szodoma bűnét. A gőg, a kapzsiság és a vendégbarátság megsértése volt a város igazi vétke, nem pedig a szexualitás. A kutatók hangsúlyozzák, hogy a történetben a bűn nem az azonos neműek vonzalma, hanem a brutális erőszak és a közösség tagjainak védelméről való lemondás. És aztán ott van a történet legzavaróbb epizódja. Lót és a 2 lánya menekülnek a pusztuló város elől. Lót felesége visszanéz, és azonnal sóoszloppá válik. A lányok a barlangban megpihenve arra a következtetésre jutnak, hogy bizony ők az utolsó emberek a földön. Ha a világ elpusztult, és az apjuk az egyetlen férfi, ki fogja teherbe ejteni őket? Ki fogja biztosítani a következő generációt? Borrészegre itatják az apjukat, és mindketten teherbe esnek tőle. A szöveg ezt a történetet feltűnően semlegesen adja elő. Nincs erkölcsi elítélés, és nincs isteni büntetés sem. A kutatók szerint az eredeti szerzők szemében a szaporodási parancs teljesítése sokkal fontosabb volt, mint a vérfertőzés tilalma. Az eredeti parancs, a szaporodjatok, felülírta a későbbi papi törvények részletszabályait. Ez nem azt jelenti, hogy a Biblia javasolja a vérfertőzést. Nem modellez senkinek. De a szöveg nem ítéli el.
és ez önmagában elég ahhoz, hogy újra gondoljuk, mit is jelent valójában a bibliai erkölcs. Kinek a bűne az eredendő bűn? Most pedig elérkeztünk ahhoz a ponthoz, ahol az egész összeáll. Mert ha az Ószövetség ilyen sokszínűen és ilyen megengedően kezeli a szexualitást, akkor hol romlott el a dolog? Hol vált a szex bűnné, szégyenné, az emberi természet sötét oldalává? A válasz egyetlen jelenetnél és egyetlen embernél áll össze. A jelenet Ádám és Éva a kertben. A férfi és a nő meztelenül élnek az Édenkertben tökéletes harmóniában. Isten egyetlen fát tilt el tőlük, a tudás fáját. A kígyó kísértésére mégis esznek a gyümölcsből, és abban a pillanatban először érzik szégyenletesnek a meztelenségüket. Gyorsan felöltöznek. Isten pedig büntetésként kiűzi őket a kertből. Na, most a zsidó hagyomány ezt a történetet egészen másként olvassa, mint a keresztény. A zsidó értelmezés szerint Ádám és Éva az engedetlenségükkel elveszítették az ártatlanságukat. Felismerték a saját halandóságukat, a testük törékenységét és a szexualitásuk valóságát. Ez nem bűnbeesés a szó keresztény értelmében, hanem sokkal inkább a felnőtté válás metaforája. A rabbinikus irodalom kifejezetten hangsúlyozza, ebben a történetben szó sincs eredendő bűnről. Hová gondoltok ti, keresztények? Teszik fel a kérdést a zsidó tudósok. Az eredendő bűn fogalmát egy 4. századi észak-afrikai püspök, Hippói Szent Ágoston dolgozta ki, és tette a keresztény teológia központi elemévé. És Ágoston személyes története kulcsfontosságú ahhoz, hogy megértsük, miért is pont a szexualitás lett az eredendő bűn hordozója. Ágoston a 30-as éveiben tért meg a kereszténységre, előtte évtizedeken át a testi élvezetek megszállottja volt. Saját bevallása szerint 13 évig tartott ágyast, akitől gyermeke is született. Amikor végül megtért, a szexuális vágyat az emberi természet legmélyebb romlottságának jeleként értelmezte. Ágoston szerint az, hogy elveszítjük az önkontrollunkat a vágy pillanatában, hogy felhevülünk egymástól, az egyértelműen bizonyítja az eredendő bűn valóságát. Ennek bizonyítékát pedig abban látta, hogy Ádám és Éva felöltöztek. A meztelenség szégyene egyenlő a szexualitás szégyenével, és ez a szégyen öröklődik minden egyes emberre. A szexuális aktus maga lett az eredendő bűn átadásának mechanizmusa, generációról generációra szállva. Gondolj csak bele, milyen döbbenetes ez. Egy ember, aki a saját kicsapongó múltjával küzdött, a személyes bűntudatát egyetemes teológiai tanná emelte. És ez a tan több mint 2000 évre meghatározta, hogy hogyan viszonyuljon a nyugati civilizáció a szexualitáshoz. De ha egy lépéssel hátrébb állunk és az egészre rátekintünk, valami sokkal érdekesebb rajzolódik ki. A Biblia nem egyetlen könyv, hanem egy hatalmas könyvtár. Különböző szerzők, különböző korok és különböző célok gyűjteménye. Az Ószövetség nomád pásztorai, akiknek a puszta túlélés volt a tét, egészen más gondoltak a szexről, mint a 4. századi egyházatják, akik a birodalom szellemi irányítói akartak lenni. A Biblia nem egy merev szabálygyűjtemény, hanem egy évezredeken átívelő párbeszéd az emberi természetről, a vágyról, a hatalomról, és arról, hogy mit is jelent helyesen élni. A kutatók azt mondják, a Biblia ereje éppen abban rejlik, hogy nem ad egyetlen végleges választ. Az ellentmondásai nem gyengeségek, hanem meghívások a gondolkodásra. Amikor valaki a Biblia lapjain keresi a szerelem, a szex és a család kérdéseire a választ, egyszerre találott szaporodási parancsot és erotikus költészetet, cölibátus ajánlatot és többnejűséget, házasságtörést és isteni kegyelmet. És talán éppen ez a sokszínűség az, ami miatt ez a könyv 3000 év után is képes megszólítani az embereket. Mert nem kőbevésett szabályokat kínál, hanem egy tükröt tart, amelyben minden generáció a saját kérdéseire keresheti a választ. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Ha elgondolkodtatott a videó, írjátok meg kommentben, hogy ti mit gondoltok. A Biblia szexualitáshoz való viszonya inkább meglepően modern, vagy éppen ellenkezőleg egy teljesen más világ. Feliratkozással és a harangikon bekapcsolásával értesültök, amikor új videó érkezik. A csatornatagság pedig a legjobb módja annak, hogy ezt a munkát támogassátok.
Nézzetek körül a csatornán, rengeteg hasonló videó vár még rátok. Találkozzunk a következő videóban. Addig is, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Sziasztok! Üdv újra a Nettanács csatornán! Ma egy olyan témába merülünk bele, ami évezredek óta nem hagyja nyugodni az emberiséget. Mit jelentenek valójában a bibliai proféciák? Jóslatok a távoli jövőről, vagy kódolt üzenetek, amelyeket a saját koruk emberei azonnal megértettek? Ehhez a televízióból jól ismert történelemcsatorna a Feltárt bibliai titkok, ezen belül is a Rejtélyes Proféciák című dokumentumfilmjét hívjuk segítségül, amelyben tucatnyi vallástörténész, teológus és bibliatudós fejti meg a Biblia legrejtélyesebb szövegeit. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden kedvelés, megosztás, hozzászólás és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével is van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért nem azt jelenti a próféta szó, amit gondolsz? Ha azt mondom, hogy próféta, mi ugrik be elsőre? Valószínűleg valaki, aki megjósolja a jövőt. Egy misztikus alak, aki 2000 évvel előre látja, hogy mi fog történni. Na pont ez a baj. Mert a Biblia prófétái nem ezt csinálták. Legalábbis egyáltalán nem úgy, ahogy mi azt ma gondoljuk. A héber szó, amelyet prófétának fordítunk, a návi. És ennek a szónak a jelentése nem az, hogy jósolni vagy megjövendölni valamit. A návi egyszerűen azt jelenti beszélni, kijelenteni, hirdetni. Ő nem egy jövőbelátó, hanem egy szószóló. Isten szócsöve a nép felé. Amikor Isten üzenni akart valamit az embereknek, nem küldött villámokat és nem írt feliratokat az égre. Ehelyett kiválasztott valakit, és rajta keresztül beszélt. A próféta volt a közvetlen vonal Isten és az emberek között. De várjunk csak, ha nem a jövőt jósolták, akkor vajon mit csináltak? A válasz ennél sokkal érdekesebb. Voltak olyanok, akik a társadalmi igazságtalanságokra hívták fel a figyelmet. Voltak, akik vallási reformot követeltek. Mások pedig a politikai válsághelyzetekre reagáltak. Gondolj csak bele! Sokkal inkább aktivistákhoz és társadalomkritikusokhoz hasonlítottak, mintsem kristálygömbökbe bámuló jósokhoz. Egyes szakértők szerint inkább egyfajta ókori egyetemi professzorként működtek, akik nem a jövőt tanították, hanem Isten nevében szólaltak meg az éppen aktuális jelenről. Ez a gyakori félreértés egyáltalán nem véletlen. 2000 év távlatából visszanézve nagyon könnyű utólag belelátni a szövegekbe azt, hogy lám, ezt is milyen pontosan megjósolták. De az eredeti, ókori hallgatóság egészen mást értett meg ezekből a szavakból. Ők a saját, akkori életükre vonatkoztatták a hallottakat. A saját, akkori szenvedésükre és a saját reményeikre. És mégis van ebben a hagyományban valami olyan dolog, ami messze túlmutat egy egyszerű politikai kommentáron. Mert a próféták szavait 2000 évvel később is folyamatosan idézzük. És már ez a tény önmagában is rendkívül jelzésértékű. Kit vártak valójában a zsidók? Az Ószövetségben újra és újra felbukkan egy különleges ígéret. Egyszer eljön valaki, egy kivételes vezető, aki majd megszabadítja a zsidó népet. Ezt a figurát hívják messiásnak. De éppen itt jön a csavar a történetben. Akkoriban egyáltalán nem volt egyértelmű, hogy pontosan milyen messiásra is kell számítaniuk. Voltak olyanok, akik egy hatalmas királyt képzeltek el. Egy újabb Dávidot, aki egy hatalmas hadsereg élén vonul be Jeruzsálembe, szétzúzza a megszálló ellenséget, és dicsőségesen visszaállítja a független zsidó királyságot. Mások viszont inkább egy papi figurát láttak benne, egy iránymutató, spirituális vezetőt. A közös pont csupán annyi volt, és ezt nagyon fontos megjegyeznünk, hogy a messiás egy hatalmas, erős alak lesz, aki mindenképpen legyőzi az ellenségeit, és egy vadonatúj királyság ura lesz lent a földön. Na most képzelj csak el, hogy milyen érzés lehetett zsidónak lenni Jézus korában. A római birodalom kemény megszállás alatt tartotta Judeát. A kivetett adók rendkívül nyomasztóak voltak. Ráadásul súlyos éhínségek is sújtották a lakosságot. A zsidók egy rendkívül büszke nép voltak, akik egyszerűen nem bírták elviselni azt a tudatot, hogy egy pogány birodalom csiznája alatt kell élniük.
Ebben a feszült légkörben az emberek egyre kétségbeesettebben kapaszkodtak a korábbi messiási ígéretbe. Abba, hogy valaki majd eljön. Valaki majd biztosan megment minket. Jézus korában messze nem ő volt az egyetlen olyan személy, aki a messiás szerepére pályázott, vagy akit mások esetleg annak kiáltottak ki. Több ehhez hasonló mozgalom is létezett akkoriban, de a többieknél valami nagyon jellegzetes dolog történt. Amint Róma kíméletlenül kivégezte a vezetőjüket, a követők azonnal szétszélettek, és az egész mozgalom gyorsan elhalt. Egyszerűen vége lett. A zsidó messianizmus története bizonyos értelemben véve a folyamatos kudarcok és az ismétlődő csalódások története. A zsidó hagyomány szemszögéből nézve a messiás még a mai napig sem jött el. De egyszer biztosan el fog jönni. Ami logikusan azt jelenti, hogy mindenki, aki eddig messiásnak mondta magát, az vagy hatalmasat tévedett, vagy egy közönséges csaló volt, vagy pedig egyszerűen csak kudarcot vallott a küldetésében. Jézus esetében viszont valami teljesen másképp alakult. De ahhoz, hogy igazán megértsük, hogy miért, ahhoz először alaposan meg kell néznünk az ő történetének a legdrámai pillanatát. Hogyan lett egy kivégzett férfiból a megváltó? Jézust a római hatóságok letartóztatták, majd lázítással vádolták meg, és végül kereszthalálra ítélték. Na most gondoljunk bele egyetlen pillanatra, hogy ez vajon mit is jelentett a lelkes követői számára. Ők szentül hitték, hogy ő az igazi messiás. Az a hatalmas és győzedelmes vezető, aki hamarosan legyőzi a római birodalmat. És aztán hirtelen ott lóg a kereszten, a rómaiak legmegalázóbb kivégzési módszerével negölve. Egyetlen messiási életút sem végződött soha római kereszten. Egy zsidó ember számára Jézus korában pontosan ez volt a lehető legegyértelműbb bizonyítéka annak, hogy az illető egyáltalán nem a messiás. Mégis Jézus követői valamiért nem szóródtak szét a szélben, ellentétben a többi korabeli messiási mozgalom híveivel. Vajon miért nem mentek egyszerűen haza a tragédia után? Úgy tűnik, hogy Jézus maga is előre beszélt már a saját közelgő szenvedéséről. Határozottan megmondta a tanítványainak, hogy ez a dolog bizony meg fog történni, hogy ennek a hatalmas szenvedésnek 4 értelme van. Ha ezt nem teszi meg előre, akkor ez a történet nagy valószínűséggel ott a kereszten véget is ért volna. De a tanítványok nem adták fel a reményt. Ehelyett inkább elkezdték alaposan átfésülni az Ószövetség írásait, és kerestek benne mindent, ami utólag is ráillik Jézus élettörténetére. Ez egyáltalán nem volt egy egyszerű feladat. Az Ószövetség lapjain ugyanis nagyon nehéz olyan részeket találni, amelyek egy konkrétan szenvedő és meghaló messiásról szólnának. Tehát a legelső keresztényeknek nagyon kemény szellemi munkát kellett végezniük ahhoz, hogy újra tudják értelmezni a régi szövegeket. Figyelj, mert ez a rész nagyon fontos. Nem arról volt szó, hogy olyan teljesen nyilvánvaló proféciákat találtak volna, amelyek minden kétséget kizáróan és egyértelműen Jézusra mutattak, hanem sokkal inkább arról, hogy egy-egy sort vagy egy-egy rövidebb bekezdést kiszakítottak az eredeti szöveg környezetéből, és határozottan azt mondták, hogy ez bizony őróla szól. Így jutottak el például Ézsaiás könyvének 53. fejezetéhez, ahol egy olyan Isten szolgájáról van szó, akit átszúrnak a nép bűneiért, aki meghal, de akit a végén Isten mégis igazol. Az ő sebei által gyógyultunk meg, hangzik az idézet. Ez a sor lett az egyik legfontosabb bizonyíték, amellyel az első keresztények alátámasztották a hitüket, miszerint Jézus szenvedése nem egy tragikus kudarc volt, hanem egy isteni beteljesülés. De az a helyzet, hogy a zsidó hagyomány ezt az adott szöveget soha, de soha nem értelmezte a messiásra vonatkozó jóslatként. Az első keresztények voltak azok, akik ezt messiási proféciának nyilvánították ki, utólag. Jézus halálának a fényében. Ők olvasták vissza az eseményeket a szövegbe, és nem maga a szöveg jósolta meg a későbbi eseményeket. Ez a különbség rendkívül alapvető, és még a mai napig is az egyik legforróbb vitapont a zsidó és a keresztény teológusok között. Mit gondoltak a túlvilágról a feltámadás gondolata előtt? Most jön az a rész, ami nagyon sok embert meg szokott lepni. Ha ugyanis megkérdezel egy átlagos hívőt arról, hogy mit is mond a Biblia a túlvilágról, akkor valószínűleg valami olyasmit fog válaszolni, hogy a jó emberek a mennybe mennek, a rosszak pedig a pokolba.
Teljesen logikusan hangzik, nem igaz? Csak hogy az Ószövetség eredeti szövegei egyáltalán nem ezt tanítják. A Héber Bibliában ugyanis nem létezik mennyország abban a formában, ahogyan azt mi ma értjük, és nincs benne pokol sem. Ami van, az a Seol. Ez egy sötét, nyomorúságos, föld alatti tartózkodási hely, ahová kivétel nélkül mindenki bekerül a halála után. Teljesen mindegy, hogy jó ember voltál vagy rossz. Az is mindegy, hogy egész életedben Istent szolgáltad, vagy éppen egy velejéig gonosz ember voltál. Mindenki pontosan ugyanoda megy. Ez eléggé durván hangzik a mai fülnek, de bizony ez volt a korai zsidó halálfelfogás alapja. Na és akkor megjelent Dániel próféta, és egy csapásra mindent felforgatott maga körül. Dániel egy fiatal zsidó pap volt, akit a babilóniai fogság idején, valamikor az időszámításunk előtti 6. század környékén hurcoltak el erőszakkal a hazájából. Babilóniában aztán egészen a király tanácsadói posztjáig küzdötte fel magát, mivel rendkívül kiváló álomfejtőnek tartották. Később azonban kegyvesztett lett az udvarban, mert határozottan megtagadta az idegen istenek imádatát. Amikor pedig visszakerült a fogoly zsidók közösségébe, elkezdte megosztani velük a saját, személyes látomásait. És ezek egyáltalán nem hétköznapi, szokványos álmok voltak. Dániel könyvének 12. fejezetében jelenik meg legelőször a Héber Bibliában a halottak feltámadásának a gondolata. A leírás szerint az igazak egyszer majd felébrednek a halálból, és ami a legfontosabb, örök életet kapnak cserébe. Ez egy hatalmas és elképesztően radikális újítás volt akkoriban. Gondolj csak bele a helyzetbe. Több mint 1000 évnyi zsidó hagyomány után, amelyben a halál egyszerűen csak a Seol végtelen sötétségét jelentette az emberek számára, hirtelen jön valaki, aki azt mondja, hogy nem. A történetnek egyáltalán nincs vége a halállal. Ha te egy igaz ember voltál földi életed során, akkor számodra bizony van folytatás. De felmerül a kérdés, hogy miért pont ekkor történt mindez? Miért éppen a babilóniai fogság sötét idején? A válasz egyszerű. Mert az embereknek égető szükségük volt egy megnyugtató válaszra arra a kínzó kérdésre, hogy vajon miért is szenvednek az igaz emberek. Hiszen ha te betartod az összes vallási szabályt, ha hűségesen Istent szolgálod, de közben mégis mély nyomorúságban élsz egy idegen hatalom elnyomó uralma alatt, akkor vajon mi motiválna téged arra, hogy továbbra is magasan tartsd az erkölcsi mércét? A túlvilági jutalom forradalmi gondolata volt erre a tökéletes válasz. Azzal az ígérettel, hogy bár szenvedhetsz itt a földön, de cserébe örök jutalmat kapsz majd egy későbbi életben. És ezzel a lépésével Dániel lényegében kiengedett egy hatalmas szellemet a palacból. Mert ha egyszer hangosan kimondod, hogy igenis létezik feltámadás, hogy van örök élet, és hogy a túlvilág valójában sokkal fontosabb, mint ez a mostani fizikai világ, és hogy ez az egész földi létünk csupán egy rövid előszoba az igazi örök élethez, akkor onnantól kezdve hogyan is állíthatnád meg ezt a terjedő gondolatot? A kereszténység később pontosan ezt az eredeti dánieli ötletet vitte tovább, és formalizálta a saját rendszerében. Megalkotta a mennyországot, mint végső jutalmat, és a poklot, mint elrettentő büntetést. De ne feledjük el, hogy minden pontosan itt kezdődött el. Dániel próféta látomásaiban, egy poros babilóniai fogolytábor mélyén. Ki az az emberfia? Dániel könyve nem csupán a feltámadás radikális gondolatát vezette be. Található benne egy másik, rendkívül rejtélyes elem is, amely aztán hatalmas utat járt be az egész vallástörténelemben. Dániel könyvének 7. fejezetében, egészen pontosan a 13. és 14. versben hirtelen megjelenik egy titokzatos alak, akit a szöveg egyszerűen úgy nevez, valaki, aki olyan, mint az emberfia. Ez a különleges figura az idők végezetén érkezik meg, és korlátlan uralmat kap az egész földkerekség felett. Egy olyan tökéletes, isteni királyságot hoz létre, ahol végre nincs többé fájdalom, nincs szenvedés, és végleg eltűnik minden nyomorúság. Na de kérlek figyelj, mert most jön az igazán érdekes rész. Jézus az evangéliumok lapjain saját magát a leggyakrabban egyáltalán nem Isten fiának nevezi. Az ő személyes kedvenc önmeghatározása sokkal inkább az emberfia volt. Ez első hallásra egy furcsa és meglehetősen talányos kifejezés.
Héberül és arámi nyelven ráadásul ez egyszerűen csak annyit jelentett, hogy ember, vagy csupán annyit, hogy halandó. Ez tehát egy szinte teljesen hétköznapi szó volt az akkori nyelvben. De ha valaki behatóan ismerte Dániel könyvét, márpedig Jézus korában nagyon is sokan ismerték ezt a művet, akkor számára az emberfia kifejezés azonnal felidézte azt a hatalmas kozmikus figurát, aki az idők legvégén érkezik majd el, hogy végleges rendet tegyen a világban. Jézus tehát valami nagyon okos és rafinált dolgot csinált ezzel. Teljesen hétköznapi nyelvezetet használt ugyan, de mégis úgy, hogy az azonnal mély gondolkodásra késztesse az értő hallgatóságát. Azok az emberek, akik jól ismerték a szent iratokat, azonnal felkapták a fejüket. Vajon ez az ember tényleg azt állítja magáról, hogy ő lenne Dániel apokaliptikus figurája? Vajon ő lenne a megígért messiás? Egyes modern kutatók ma úgy vélik, hogy Jézus tényleg szentül hitte magáról, hogy ő az a régóta megígért személy. Rengeteget olvasta az ősi proféciákat, és végül arra a határozott következtetése jutott, hogy ez az egész bizony róla szól. Ez az egyetlen logikus magyarázat, ami valójában megmagyarázza mindazt, amit végül élete során tett. Azt, hogy miért vállalta fel teljesen szándékosan a nyílt konfliktust a hatalmas Rómával és a befolyásos jeruzsálemi vallási vezetéssel egyaránt. Ezek egyértelműen egy olyan embernek a határozott tettei, aki őszintén és mélyen meg volt győződve arról, hogy ő az a kiválasztott személy, akiről a régi, szent szövegek valójában szólnak. Ez a dánieli emberfia fogalom aztán szépen lassan, de biztosan összeolvadt az általános messiási várakozással. Zsidók és keresztények egyaránt erősen hitték 2000 évvel ezelőtt, hogy hamarosan eljön majd egy konkrét személy, akit maga Isten küld el hozzájuk, és aki végre mindent rendbe hoz a világukban. Ami tehát Dánielnél még csupán egy távoli, kozmikus látomás volt, az Jézus korára már egy nagyon is égető, személyes igénnyé változott az emberekben. A legfőbb kérdés pedig az maradt. Vajon ő az a személy, vagy nem ő az? A Jelenések könyve. Vajon jóslat, vagy egy politikai röpirat? Na most beszéljünk a Biblia talán leghíresebb és egyben a leginkább félreértett könyvéről. A Jelenések könyvét ma nagyon sokan úgy olvassák, mintha az egy elképesztően részletes forgatókönyv lenne magáról a világ végéről. Szörnyek, hatalmas sárkányok, félelmetes apokaliptikus lovasok és vérben fürdő hullámzó tengerek jelennek meg benne. Olyan az egész szöveg, mintha csak egy ókori tudományos fantasztikus művet olvasnánk. De mi van akkor, ha ez a könyv valójában egyáltalán nem is a mi jövőnkről szól? A hagyomány a szerzőt egyértelműen Jánosként azonosítja. Nagyon sokáig úgy gondolták a tudósok, hogy ez ugyanaz a János, aki Jézus kedvelt tanítványa volt, és aki a nevével jelzett evangéliumot is írta. Ma azonban a legtöbb modern kutató már egészen másképp látja ezt a kérdést. Szerintük nagy valószínűséggel egy teljesen másik Jánosról van szó, akit a történelemben Patmoszi Jánosként ismerünk. Ő egy olyan korai keresztény volt, aki a Földközi-tenger egyik kicsiny, Patmosz nevű szigetén élt. Feltehetően száműzetésben töltötte ott a napjait, mivel egy kegyetlen római császár egyszerűen odaküldte őt a vallási hite miatt. És még így is, ő bizony a szerencsésebbek közé tartozott. Nagyon sok korai keresztényt ugyanis brutálisan megkínoztak, mágián megégettek, vagy éppen keresztre feszítettek a rómaiak. Gondolj csak bele egy percre, hogy milyen vészterhes korban is élt ez a szerző. A folyamatos római megszállás rendkívül mély traumát okozott mind a zsidók, mind pedig a korai keresztények körében. Az elnyomott emberek a zsigereikben érezték, hogy hamarosan valami hatalmas változásnak kell következnie. És ekkor hirtelen, Krisztus után 79-ben minden előzetes figyelmeztetés nélkül hatalmas robajjal kitört a Vezúv vulkánja. Forró hamu és izzó kő zúdult Pompei és Herkuláneum gyanútlan városaira. Emberek ezrei fulladtak meg a rájuk telepedő sötét és folytó hamuban, ami napokra teljesen elsötétítette az eget az egész Földközi tenger medencéjében. A korai keresztények számára az égi üzenet ekkor már teljesen egyértelműnek tűnt. A haragvó Isten végre megbüntette az elnyomó rómaiakat. Úgy érezték, hogy a világ vége nem csupán közeleg, hanem a vég konkrétan most van itt, a szemük előtt. Patmoszi János minden bizonnyal jól ismerte ezt a katasztrofális eseményt.
A Jelenések könyvében ugyanis nagyon szemléletesen leír egy hatalmas hegyet, ami egyszer csak hirtelen felrobban, majd sűrű hamuval beszennyezi a tengert, és ezzel elpusztítja a benne élő halakat. Ugye milyen ismerősen hangzik ez a leírás? Egyes kutatók szerint egyértelműen a Vezúv pusztító kitörése volt az egyik legfontosabb ihletadó forrás a könyv lenyűgöző képi világához. De ami talán a legizgalmasabb az egészben, az, ahogyan ez a rejtélyes szöveg a hatalmas római birodalomra utal, anélkül, hogy akár csak egyszer is nyíltan kimondaná a nevét. Mert egyszerűen nem mondhatta ki. Aki ugyanis abban az időben nyíltan fellázott vagy lázított Róma ellen, azt azonnal és kíméletlenül kivégezték, ahogyan az Jézussal is történt. Tehát Patmoszi János inkább mesterien kódolta a leírt üzenetét. Erősen metaforikus, képszerű nyelvezetet használt művében. A nagy parázna, azaz Babilon szajhája, aki egy félelmetes, hétfejű szörnyen ül, és közben egy vérrel teli kejhet iszik, az valójában nem egy kitalált, mitológiai lény. A szörnyetek hétfeje az a híres 7 domb, amelyen maga Róma városa is felépült. Ezt a tényt az első században élők közül kivétel nélkül mindenki pontosan tudta. A kehelyben lévő vér pedig azoknak a hithű keresztény mártíroknak a kiontott vére volt, akik a kegyetlen római üldöztetések alatt haltak meg. Tehát mindebből logikusan következik, hogy a Jelenések könyve valójában egyáltalán nem a mi jelenlegi 21. századunkról szól, hanem sokkal inkább az első századról. Patmoszi János ugyanis a saját korának üldözött és szenvedő keresztényeinek üzent a sorain keresztül. Azt üzente nekik, hogy tartsatok ki, mert Isten hamarosan beavatkozik, a gonosz birodalom pedig el fog pusztulni, és a végén ti fogtok győzedelmeskedni felettük. Mintha csak azt mondta volna nekik, hogy tudom jól, hogy ez az egész most nagyon rosszul néz ki, de bízzatok bennem, mert ezt a háborút már meg is nyertük. Persze, ha ebből a történelmi szemszögből olvassuk a könyvet, akkor azonnal felmerül bennünk egy eléggé kellemetlen kérdés. Róma ugyanis egyáltalán nem omlott össze pár éven belül. A hatalmas birodalom ezt követően még hosszú évszázadokig szilárdan fennállt. Szóval, ha elfogadjuk, hogy a Jelenések könyve csupán egy konkrét és célzott politikai jóslat volt, akkor mint jóslat egyszerűen nem jött be. Legalábbis semmiképpen sem abban a szoros időkeretben valósult meg, amit az eredeti olvasók akkoriban olyannyira vártak. Ezékiel azonosítatlan repülőtárgya és a kabbala születése. Most pedig vegyünk egy még az eddigieknél is sokkal vadabb fordulatot. Mert ha eddig azt hitted volna, hogy a Jelenések könyve a Biblia legfurcsább és legrejtélyesebb szövege, akkor te még egészen biztosan nem találkoztál Ezékiel próféta könyvével. Ezékiel egy nagyon fiatal júdeai pap volt, akit az időszámításunk előtti 6. század folyamán hurcoltak el Babilóniába, mintegy 3000 honfitársával együtt. A nehéz fogság évei alatt kezdett el különféle látomásokat kapni, legalábbis így írja le az eseményeket a róla elnevezett ősi könyv. És ezek a rögzített látomások egyáltalán nem olyanok, mint amire egy átlagos ember egy komoly bibliai szövegtől elsőre számítana. Rögtön a legelső fejezetben Ezékiel leír valami olyasmit, amit a mai modern olvasók egyenesen egy azonosítatlan repülőtárgynak tartanának. Folyamatosan forgó kerekeket említ, amelyek körös körül tele vannak apró szemekkel. Egy furcsa repülőszerkezetet ír le. Nagyon különös, földön kívüli lényeket említ. Szörnyű tüzet, tomboló vihart és egy fényes trónt magasan az égen. Ezékiel olyan szenvedéllyel hadonászik a szavakkal, mint azok az elvakult utcai prédikátorok, akiket egy mai nagyváros forgalmas terén láthatsz. Hangosan kiabál, hevesen gesztikulál, majd a leírás szerint levágja a saját haját, aztán elégeti, a maradékot pedig messzire szórja a szélben. Amit itt olvasunk, az egyáltalán nem egy csendes és visszafogott teológiai értekezés. Ez egy hihetetlenül nyers, nagyon is vad, és szinte már egy pszichedelikus élmény szavakba öntve. De az az érdekes helyzet állt elő, hogy a rabbik egy tekintélyes része halálosan komolyan vette ezeket a furcsa látomásokat. Tették mindezt azért, mert Ezékiel valami olyan dolgot állított, ami már gyökeresen szemben állt a korabeli hivatalos vallási renddel. Ő ugyanis kimondta, hogy Isten trónja egyáltalán nincs mereven a jeruzsálemi templomhoz kötve. Az általa látott égi trónnak ugyanis saját kerekei vannak.
Ez azt jelenti, hogy Isten bármikor és bárhová elmehet, méghozzá villámgyorsan az egész hatalmas világon. Ezékiel szerint Isten nem egyetlen konkrét épületben lakik, hanem Isten egyszerűen mindenhol ott van. Na és pont itt jön az újabb csavar a történetben. Ez a meglepő gondolat ugyanis nem egyszerűen csak egy ártatlan teológiai újítás volt a részéről. Ez a kijelentés abban a korban elképesztően veszélyes volt. Mert logikusan belegondolva, ha bárki és bárhol teljesen közvetlenül is képes kapcsolatba lépni magával, Istennel, és ezáltal nincs többé szükség sem templomra, sem közvetítő papra, sem pedig semmilyen hivatalos szertartásra, akkor mégis mi szükség van az egész bonyolult és költséges vallási intézményrendszerre? Végül pontosan Ezékiel elképesztő víziói lettek az erős alapjai annak az ősi misztikus irányzatnak, amit ma úgy ismerünk, mint a kabbala. Ez a szó héberül egészen pontosan azt jelenti, hogy befogadni vagy elfogadni. Maga a kabbala nem más, mint olyan titkos, ezoterikus tanításoknak a gyűjteménye, amely folyamatosan Isten valódi természetét és a földi ember létezésének a legfőbb célját próbálja megérteni. Mély meditációval, kitartó böjtöléssel és folyamatos imával a követői szentül hitték, és a mai napig hiszik, hogy ők maguk is képesek átélni azt a fajta különleges, isteni élményt, amelyet egykor Ezékiel is olyan szemléletesen leírt. Ennek hatására azonban a korábbi istenkép is teljesen más lett. A kabbala tanításai szerint ugyanis Isten nem egy távoli trónon ülő, hideg és ítélkező király, hanem sokkal inkább egyfajta átfogó spirituális energia, egy csodálatos fény. Ráadásul ez nem egy egyszerű hétköznapi fizikai fény, hanem annál valami sokkal mélyebb dolog. És ez a különleges isteni fény ott lakozik legbelül mindannyiunkban. Tehát a tanítás szerint létezik egy láthatatlan, de nagyon is valós kapcsolat aközött a fény között, ami nagyon mélyen el van rejtve mindannyiunkban, és aközött az eredeti isteni forrás között, ahonnan valaha mindannyian származunk. Így már egyáltalán nem csoda, hogy a szigorú rabbinikus vezetés rendkívül félelmetesnek tartotta ezt az új irányzatot. Hamarosan hivatalosan is előírták, hogy a kabbala titkos tanításait szigorúan csak a 40 év feletti, már házas férfiak tanulmányozhatják. A korlátozás mögött rejlő üzenet teljesen világos volt. A rabbik szerint csak is egy kellően érett, lelkileg stabil és életvitelében is megalapozott ember engedheti meg magának azt a luxust, hogy ezeket a veszélyes spirituális mélységeket feszegesse. Mert aki nem rendelkezik elég élettapasztalattal, és aki nem elég érett ehhez a feladathoz, az a hitük szerint nagyon könnyen eltévedhet az elméjében. Érdemes megfigyelni, hogy az Ószövetség írásainak a legnagyobb része elsősorban a rendre és a feltétlen engedelmességre neveli az olvasót. Legyél mindig egy jó polgár. Szorgalmasan dolgozz, pontosan tartsd be a törvényeket és a szabályokat. És mindenkor feltétlenül tiszteld az uralkodó hatalmat. Ezékiel írásai ezzel a hagyományos felfogással élesen szemben állva egy teljesen más típusú élményt kínáltak a hívőknek. Az Istennel való közvetlen, személyes egység és találkozás felemelő élményét. Ez a gondolat hatalmas és közvetlen fenyegetést jelentett arra a korabeli szigorú spirituális rendre, amelyet a Biblia összes többi része olyan görcsösen igyekezett fenntartani. A hatalmon lévő papság és a szent szövegek szigorú őrzői ezért mindent el is követtek annak érdekében, hogy erővel visszafogják azt a terjedő gondolatot, miszerint bárki teljesen önállóan, kizárólag a saját belső, személyes tapasztalatán keresztül is megismerheti a Teremtő Istent. Miért működnek még mindig ilyen erősen a proféciák? Végül tegyük fel a kérdést, miért is működnek még a mai napig is ilyen erősen ezek az ősi proféciák? Van még egy nagyon fontos történelmi részlet, amit mindenképpen tisztáznunk kell, mielőtt lezárjuk ezt az izgalmas témát. Mert az a helyzet, hogy a mai modern kereszténység végidőképe valójában nem csupán egyetlen bibliai szövegből származik, hanem legalább két teljesen különböző forrás téves összekeveréséből. Az egyik ilyen kulcsfontosságú forrás Pál apostol első levele a tesszalonikai gyülekezethez, amely körülbelül Krisztus után 52-ben íródott.
Érdemes tudni róla, hogy történelmileg ez az egyik legkorábbi újszövetségi irat. Ebben a levélben Pál határozottan azt írja, hogy amikor Krisztus a világ végén majd újra visszatér a földre, akkor a régi sírok sorra megnyílnak. A halottak mind elsőként feltámadnak, és akik közülük még élnek, azokat mind elragadják a magas felhőkbe, hogy ott odafent találkozzanak Krisztussal. És pontosan ez az a híres esemény, amit a teológiában egyszerűen csak elragadtatásnak hívnak. A másik felhasznált forrás pedig maga a Jelenések könyve, amely azonban, ahogyan azt már korábban is láttuk, egy ettől egészen eltérő és teljesen más képet fest a világ végéről. Patmoszi János ugyanis egyetlen szóval sem beszél arról, hogy a földi hívőket felragadják majd az égbe. Az ő leírásában éppen, hogy a mennyei Jeruzsálem városa száll le fentről a lenti földre. Vagyis ez pontosan az előbbinek az ellenkező iránya. Na most az történt, hogy a modern kereszténység egyszerűen fogta ezt a két teljesen különböző forrásból származó szöveget, két olyan művet, amelyek két egészen különböző szerző tollából származnak, ráadásul két különböző történelmi korban íródtak, és amint láttuk, a tartalmukat tekintve is két teljesen különböző dolgot mondanak. És a modern vallás fogta ezt a kettőt, majd szépen összeolvasztotta őket egyetlen közös nagy narratívává. Olyan hatást keltve ezzel, mintha eredetileg is mind a ketten ugyanarról az eseményről beszéltek volna. Pedig látjuk, hogy ez nem így van. De valójában, és talán ez a legmélyebb gondolat ebben az egész történetben, talán éppen ez az alapvető összenemillés, ez a folyamatos tartalmi nyitottság az, ami ezeket az ősi bibliai proféciákat a mai napig ilyen hihetetlenül és tartósan erőssé teszi. A Biblia ugyanis a közhiedelemmel ellentétben egyáltalán nem egy lezárt könyv. Sokkal inkább egy olyan mű, amely tele van beteljesületlen, régi jóslatokkal, megválaszolatlan, nyitott kérdésekkel és rendkívül homályos, szimbolikus képekkel. Olyan képekkel, amelyekbe aztán minden egyes történelmi kor embere könnyedén beleláthatja a saját aktuális válságát, a saját félelmeit, és persze a saját jövőbe vetett reményét is. Gondolj csak bele! A Jelenések könyve eredetileg a kegyetlen római üldöztetés idején született meg, és nekik is szólt. De évszázadokkal később, a sötét középkorban az emberek már az egyre pusztítóbb pestis járványra alkalmazták a benne leírtakat. A reformáció viharos idején az elégedetlen tömegek a pápaságra és Rómára vonatkoztatták az intelmeket. Később, a 20. században sokan a fenyegető nukleáris háborút látták meg benne. Ma pedig a klímaszorongók az éghajlatváltozásra, vagy éppen a mesterséges intelligencia rejtett veszélyeire értelmezik a sorait. Látod? Ez mindig is ugyanaz az ősi szöveg marad, de mindenkorban mindig egy teljesen új jelentéssel és értelmezéssel ruházzák fel az emberek. És mindezt nem azért teszik, mert az eredeti szerző egy csodatevő kristálygömbben mindezt ilyen pontosan előre látta volna, hanem egyszerűen azért, mert zseniálisan és elég nyitottan írta meg a művét ahhoz, hogy azután kivétel nélkül minden elkövetkező generáció teljesen a sajátjának érezhesse azt. A bibliai proféciák valódi ereje sohasem abban rejlik, hogy pontosan és hibátlanul megjósolják nekünk a távoli jövőt, hanem sokkal inkább abban a képességükben, hogy folyamatosan fenntartják bennünk a hitet. A hitet abban, hogy biztosan létezik a világon valami, ami sokkal hatalmasabb, mi nálunk. Hogy biztosan van valami, ami jóval túlmutat ezen a mi rövidke, földi életünkön. A Biblia titka valójában az, hogy azért működik ilyen hatékonyan már hosszú évezredek óta, mert nagyon bölcsen sohasem ad egyetlen végleges és kizárólagos választ az embernek. Inkább szélesre tárva, nyitva hagy egy képzeletbeli ajtót az elménk előtt. És addig, amíg ez az ajtó hívogatóan nyitva áll előttünk, addig az ember mindig is be fog lépni rajta. Ahogyan azt az egyik megszólaló kutató is nagyon találóan megfogalmazza a filmben, a Bibliát nem csupán azért olvassuk el újra és újra, mert intellektuálisan leköti a kíváncsi elménket, hanem leginkább azért, mert lelkileg felemel minket. És abban a csodálatos felemelő érzésben, amit a szent szöveg olvasása vagy hallgatása közben átélünk, abban bizony sohasem vagyunk egyedül a világon. Hiszen évezredek óta emberek milliárdjai érezték és érzik ma is,
pontosan ugyanezt. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a mai anyagot. Ha a hallottak titeket is elgondolkodtattak, akkor kérlek, feltétlenül írjátok meg lent egy hozzászólásban, hogy ti személy szerint mit gondoltok erről. Vajon a bibliai proféciák valóban tévedhetetlen jóslatok a távoli jövőről, vagy csupán a saját történelmi koruk ügyesen kódolt politikai üzenetei lennének? Vagy talán lehetséges, hogy a kettő egyszerre is igaz lehet? Ne habozzatok és csatlakozzatok a csatornatagsághoz, ha rendszeresen szeretnétek ehhez hasonló, elgondolkodtató tartalmakat látni. Bátran nyomjátok meg azt a bizonyos feliratkozás gombot is, és persze ne felejtsétek el bekapcsolni az értesítési harangot sem, hogy a jövőben is azonnal értesüljetek a legújabb videókról. Ha pedig van még időtök, akkor nézzétek meg a csatorna többi videóját is, garantálom nektek, hogy találtok még köztük nagyon sok érdekes és izgalmas témát. Találkozzunk hamarosan a következő videóban is. De addig is maradj mindig nyitott és kíváncsi, és sose hagyd abba, hogy felfedezd a világunk elképesztő csodáit.